Az űr, a legvégső határ. Ennek végtelenjét járja az Enterprise csillaghajó, melynek feladata különös új világok fölfedezése, új életformák, új civilizációk fölkutatása, és hogy eljusson oda, ahová még ember nem merészkedett. Most se. Ó, az Isten! Ott is van. Szóval jó estét, Béláim. Átnézést, nem tudom. Tudom, miért szalakadott a mikrofon? No, de se baj. Oldódott. Egy a Skyrim tovább. Akila City-be látogattunk. Elmegyünk a Nordok fővárosába, hogy a Imperiál fővárosban már voltunk. Jöhet a másik fő frakció. Ugye azt tudom, hogy elég gagyi volt itt is a fölhozatal. Milyen elbaszott egy pálinka főző ez, bazd meg. Ja, mi? Stone Root Inn. Ó, micsoda. Micsoda satis csávó. By order of Marshal Daniel Blake, I need to inform you we've got some trouble at Gal Bank. Folks might be in danger, so you may want to steer clear. Mi a bibi? Is there was an attempted bank robbery and things went sideways. You'd have to ask the marshal if you want the whole story. Marshal. Ő itt a főnök? Ő itt a fő geci? Charge of the situation because the bank robbers are part of the Shaw gang. Na most meg már Shaw Marshall's gang. had a lot of experience dealing with the gang, so he's calling the shots. I guess that'd be the marshal's call. Frankly, it ain't going well. Looks to be a stalemate. Maybe a little outside help would do some good. Megyünk rendőrösködni. Remember, stay clear of Gal Bank unless you're helping the marshal. És hogy jutok oda? You planning to tell me your demands at some point? You find someone we can trust and maybe we will. Like who? Like me. You, not one of your rangers, and not these city guards neither. Around here is a joke. What am I supposed to do with that? Itt vagyok. You need to stand back now. Ranger. Walker, Texas Ranger.
I don't mean to be Segítek. rude, but I don't know you. Na és, örülj Now neki. please stand back. Hallgass már meg! Talk fast. I wish I could say you were wrong. Életeket kell megmenteni. But I'm backed into Sheriff. a corner here. Some folks from the Shaw gang tried to rob the place, but they got spotted by a guard. They took Lebuktak. everyone inside hostage, Túszok. and now they're keeping a watch so we can't move against them. Majd They're én using me to persuade-elek. communicate. Ja, It's tököm a ez a big Shogun. group that hides outside the Városon city and runs kívül smuggling jobs off-world. csempészgetnek. They take in all kinds, rookies and veterans alike. Akkor majd oda is be lehet Judging by lépni, their oké? lack of preparation, I'd say this particular group is green as hell. Ez Probably ötfülű the first banda. attempted heist. That should work in our favor. Right about now, they're probably wishing they'd just stayed home. Oké. Van valami követelés? Nem is beszélnek Say vele. they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. Itt vagyok. In other words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. Vára nincs semmi tervük, úgyhogy húzzák az időt. Szia, Uzsi. Beszélek én velük. Alright. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Say what you have to, but whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it to them. Terroristákkal nem tárgyalunk. There are lives at stake, so don't get cavalier. Find Elkezdek out el what they dövődözni, want, mert... and then report back to me. Oké. Hey, you in the bank. I'm sending in a negotiator, so don't A negotiator. Hands where I can Izébe volt a tárgyalás, ugye? The Shaw gang's making fools of us all. 5. elemben volt, ugye? Beküldünk valakit tárgyalni. Sorry, Oké. come in. Nice ride. Gyors tárgyalás volt. Seems we've got a little excitement on our hands. Hol tanultál meg így tárgyalni? Na, gyorsan beisszuk a persuade-elős cuccot. Mi volt az, valami H betű? Hippolyta? 5 perc, reméljük elég lesz. Ha nem, akkor majd beisszunk még egyet. You're the negotiator, huh? Igen, én vagyok You're az. just gonna walk up here and get us to surrender? You're dead wrong. Nem adjuk meg magunkat, ám csak úgy. Mi vagy te? Nem is ismerlek. It's Jed. Jed Bullock. El kell nyerni ugye a bizalmat először. Hello! Ain't you polite? So tell me, stranger, how do I know you're gonna deal straight with us? Ott is van a persuade. I don't know you, so why should your word mean anything to me? Mert én nem vagyok itt senkivel. Find it. Oké. Eskü, csak azért, hogy senki ne sérüljön meg. Well, maybe that's just what you want us to think, so we'll give up. Hát ez nem működik annyira. És már csak egy izém van, ez nem fog bejönni. Na mindegy, ezt legalább bemondjuk. I'm already sick to death of this place. Na látod, ugye, hogy ki akarsz kerülni? Egyébként meg tudod mit, kap be. Én itt is hadd hagylak. Akkor mondd meg, mit akarsz. És egy hajót, ugye? After that, we'll radio back where they are, and the marshal and his crew can come and get them. But if anybody follows us when we break orbit, we start shooting people. Got it? Honnan tudjuk, hogy betartjátok? Ha? Ha? Sokáig tarthat hajót szerezni. Sheriffnek van. Később kellett volna persuade-elni. Ja, ezt elbasztam. Meg fognak hűlni a csávok.
Na, itt van. What do you mean? Na, még mindig nem késő. Ugye nem akartak inkább I didn't think of it that way. rablás helyett gyilkosságért ülni. Sheriff, fel van bajotok, hagyjátok az ártatlanokat. Nem. A picsába. That's life. Ilyen az élet, mi anyád? Jó, akkor próbáljuk ezt a vonalat tovább. Yeah. That would be a lot Kevesebb worse. büntit kaptok. Egyelőre még senkit nem bántottatok, oké? Nobody gets hurt. We won't have to rot in jail for the rest of our lives. Oké, még 5 pontot kéne összehozni, bazd meg. Hát az baj, hogy ezek nem mennek. What if you're... Hát ez is gagyi. Mondjuk ezt még None of it egyszer, was a igen. murder rap. Inkább lassan haladjunk. Igen, Wanna be murderers? igen, nem akarnak ölni. Jó, oké. Damn it. I didn't think of it that way. You're right. The last thing we want is blood on our hands. None of us wants a murder Oké, rap. tehát óvatosba kell tolni. So maybe the judge won't come down too Nagyon szép meggyőzés volt. I think this has gone on long enough. You go tell the marshal we'll come quietly. Ennyi. They've got the marshal by the balls. What's the word? That's the word. Well, I'll be a son of an Ashta. How'd you pull that off? Hát, öcsém, ennyi. Meggyőztem őket az elbűvölő bájamba, bazd meg. Well, I bet you could sell dirt to a Dusty. Ugye? Here. You've more than Na earned mennyi? this. Mennyit ér? You got A us out of béke. a tough spot, and you did it with courage that's not common. As a matter of Ez fact, vagyok én. you might just be Ja, a itt is three-star lehetnék Legion rendőr. too. Köszi, nem? If you're interested, head on over Kihagyjuk. to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. 5000. Nem rossz, nem rossz. Ugye szintlépés. Te ki vagy? Moving to Akila City is lucky that Hope Tech still deals with them after the reception I've gotten. I come here offering business, employment opportunities. De közben már beszélnek, bazd meg mellettem, picsába. Francba, azt elkúrtam, túl hamar kezdtem el ezzel beszélgetni, és lemaradtam valamire. Well, that was fun. Mit csinálsz te? Senior Vice President. Cut my teeth with mineral acquisitions for some of the pricier things we need for the ships. I was really looking forward to having my own region to manage. But now... Te Hope-teket baszogatják. So Ron Hope assigns me to Akila City, and I'm excited, right? Could be a plum assignment. Az a baj, de most ennek is lemaradtam az elején, hogy mi bajod I van. bought some prime real estate for me and my girl. Ugye? God damn it, you'd think I plowed through a sacred burial site. Listen, I'm not the Sacred. one selling some priceless Indián temető, ugye? That's not Arra on me. építkezett. Hogy lehetne That's just the thing, történelmi? isn't it? It's not really. All the manors on the core were built by the founders. But this isn't some sort of sacred ground, right? It's just housing. Hát And csak the egy owners kurva prefer ház. some nobody third-tier family. But it's the core. Ha! Like I care. Tehát ez itt a belső rész, a mag. Hát And ez ki, give bazd them meg. satisfaction? Ha! Never. Na, a büszkeség, ugye? Akkor szenvedjél, You have a better ha ilyen day than I pöcs vagy, bazd meg. Na, mi bajuk van veled még egyszer? The great sin
Igen, The fact vettem. it was in the core is apparently grounds for me to face a fire. Igen. Everyone seems to think the Igen. core is some kind of Ja, hogy csak a real leszármazottak. estate. Oké, jó. If Lehet, hogy people don't like betolakodok. it, then announce. Oké. You're damn Mondom, nem right I érdekel. don't. Mit tudom, In gondolok fact, róla? Jó, igen. bunch of wrong-headed, judgmental, Előítéletes backward-looking. pöcsök. Tényleg Every azok? credit Oké. I spent on that house, I made with honest hard work. Megdolgoztam azért a Come here to pénzért. make my way, and this is how they. I És can akkor tell így they're all bántam. hoping I sell and move out, but the hell with that. I'm gonna stay here and stick it to them all. Make them suffer. Na jó, igazából akkor igazad van, hogyha csak ez a bajuk velük. Talking with you. Na, lemaradtunk itt vagy 2 vagy 3 küldiről sajnos közben. Mit nem hallottunk. Szia, Rózi. Excuse me. Is your Medicines. ship in need of a doctor? Or a botanist? I might be able to help. Milyen doktor I vagy trained to be te? a surgeon at the core, but I know a lot Sebész. about rongoa and internal medicine too. My parents are doctors. I grew up learning from them. Ja, hogy ilyen doktor, mi az? Szülőktől tanult doktor, érted? Ecseri diplomával. Really? That's great. I'm looking forward to the adventure. I've never left Akila City before. Oh, Lehet alkudni? let me think about that. Ki tudja, mikor kapsz másik Don't think ajánlatot? I'm desperate or anything, but you do have a point. You seem like a trustworthy person. I'll work for what you're offering. 9000-ért. Jó, most, hogy megszereztem, lemondjam. Az a baj, nem tudom kit, mert a hülye gyerek jó cip. Hát egyébként a hülye gyereket lehetne kirúgni. Most, hogy jobban belegondolok. Ugye van már egy egy outpost menedzserem, azt el kéne vinni az outpostra. A hülye gyerek az cipekedni kellett, de ugye most már most már tudok majd építeni több raktárat, meg ilyesmit. Lehet, hogy kirúghatnánk a ficsába. Na jó, mindegy. Kicsit hiányzik egyébként az a Skyrim-es fejlődési mechanika, hogy amit sokszor csinálsz jól, azzal fejlődsz. De ugyanakkor meg azt is értem, hogy az is hülyeség volt, hogy ugye craftoltál 1000 bőrszíjat, vagy 10 000 bőrszíjat, és akkor hirtelen már tudtál sárkánybőrből is páncélt csinálni. I obviously know a lot about medicine, and Engem I'm an botanist, experienced. igen, és tud segíteni. Tudod, mit fölvesszük, aztán legfeljebb majd Oh, thank megbeszéljük. you. I'll work hard, I promise. Oké, tudom. Na, azt mondja, hogy a... Turing fön... Itt nem tudom. Scavenging meg concealmentes. Scavenging, concealment, weightlift. I need to gather some supplies before we leave, and say good. Oké. Azt mondja, hogy... segít lopakodásba, igen, a weight volt, mi volt az? Volt az? Weightlifting. Na mindegy, az megvan nekem is. És a scavenging. Din. Szóval a science. Science.
Fegyvereknél biztos nem. Itt van. Extra credit. Jó, tehát igazából ennyit nem ér ez a csávó, többet ér a doki. Azt mondja, hogy tudok olyat csinálni, hogy crew during fan. Én ezt értem, és hogy tudom unassignolni. És ilyen faszul van megcsinálva. Tehát ez itt csak egy lista, és semmit nem tudsz itt menedzselni, vezzem. És oda kell mennem és beszélnem vele, hogy húzza faszomba. Nem értem. Ja, itt van Anassan, de oké. Ja igen, és akkor megint az van, hogy így bazd meg, kerüld meg. Mert ha rákattintasz, akkor kiír egy fasságot, de ha lehúzod ide az egeret, akkor ezért. Bassz meg, komolyan. Unassign. Confirm. És akkor doki. Confirm. Jó. Medszínes meg wellness, és 3 csillagos wellness. Jó. Na jó. Mondjuk még egyenlőre, hát majd meglátjuk, hogy melyik csajéval menjünk, akkor lehet, hogy dokival járunk. Mert harcolni azt a biztos vézével a jó menni. A első csajéval. Mi az, hogy crew 2? Mara, Rosie, Sara. Hülyeségeket írkál. Ja. Oké. Shepherd's General Store. Na jó. Core Plaza, Midtown, The Core. És mi van itt fent? Másfeles Gravity. Ennyi? Csak ilyen kilátó torony? Ennyi? Semmi izé? Se hú, semmi őrség, vagy ilyesmi? Hello, köcsi. Asta. Ez az Asta. És az ott mi ez a másik hely? Ja, hogy az űrkikötő az egy külön izé, jó, oké. Külön körbe van kerítve. Városon belül van, hanem egy másik kerítés. Okay, let's all just take a breath here. We all want to protect people from the Ashta. We're on the same side here. Asta. Mi a faszom az Asta? Ezt nem így kell csinálni. I have repeatedly explained that I do not need permission. Okay, come engedély. To you in the spirit of cooperation, but if this is Működjünk együtt, de ha nem akartok, akkor kapjátok be. Húsz éven át így csináltuk. Lehet velük jobban is. I will not be talked down to like this. Okay. Miss Alpin, please don't take any further action until we've had some time to think this over. All right? We need to be smarter, better in the way we handle the Ashta. If it weren't for the walls, the whole town would be an Ashta buffet. Kezdjük a kis saja, hogy mit akar. Ecologies are living things. They move, they change. Igen, a világ változik. Ja, nem is lehet vele. Research could open up more of Akila to settlement.
In time. Értem. Jó, tehát ő valamit akar, ez meg fél az astától. Oké. Mi a faszom az az asta, most már üljetek már. Friend, I gotta confess, I'm not much in the mood for conversation. Move conversation. I shouldn't let that Brother. woman get up under my skin, but well, I can't seem to help it. Ő baszott a kis csaj. Milyen fasz volt ez úgy ennyi egyébként? Nagy ötletek, hogy kéne megvédeni a város. Persze, hogy csináljuk már. Beszarja, hogy mi történhet. Még elvárja, hogy hálásak legyünk, hogy megnehezíti az életünket. Egész kicsit fel volt fújva, nem? Lófaszt. Ez nem New Atlantis. Nem csak virágok, csipogó madárkák. Azért van a fal. Meg az őrök. Hogy figyeljenek. Egyébként az asta megöli minden lófaszt, mindenkit is. Tehát valaki ide okoskodni, hogy kéne ezt jobban csinálni. Az menjen a faszba. Oké. Nagyon komolyan veszed ezt, öreg? Persze. Mindenkit én őrzök itt. Inkább vele beszélgessé, nyugtassam le. Egyébként meghagyd, hogy az védje a várost, aki eddig is védte. 20 éve, ugye? Jó. Hitching post. Olyan? Na, mi van az astával? Hát te nem úgy nézel ki, mint aki elhozta nekem a konverteket Toshiból. Ja, mi? Szóval az árut. Jó, neked valami capacitor? Már megrendeltem egy hete. Hát csak várom. Azt amúgy... Azt hallottam, hogy te ilyen bajkeverő vagy, köcsi. I must say that's a rather one-sided description of the situation, and not a particularly diplomatic one. But at this point, that's about what I'd expect from him. Okay. I'm not sure what you've heard, or quite frankly, why this seems to be getting around the way it is. Despite assertions to the contrary, I'm not attempting to run anyone out of a job, or open the city gates to allow Ashton to come. Nem akarok én senkit kirugatni, meg beengedni az astákat. Attempting to make a statement about the competence of the current security forces and or apparatus in Akila City. Nincs baj, Akila City biztonságokkal is. Se. Oké, eddig értem. És? Csak szeretném bebizonyítani, hogy amit csinálok, aznak jó hatása van. Na segítünk neki astázni. Persze, lerakom. Milyen szenzorok? Kezdjük már ezzel. Egyszerű. Megtenném én magam, de ugye most már nem fogja engedni a főgenyó. De milyen jó, hogy van itt ez a Davis lófasz, meg van a sheriff is. Tehát hányféle zsaruk van? Hányféle zsaru van itt benne? Megteszem neked, baby. Along the wall. De miért along the wall? Addig ő alibizik. Még én ezt megteszem. De most akkor, ha asta van, akkor miért nem kívül szenzorolunk még itt benn?
Ja, van itt egy bank, van itt egy hitching post, amit nem tudok, mi a fasz akar lenni, hogy ez egy úgy poszt, mint az újság, van egy bót, van fegyverbót, Adidas bót, das bót, van chunks, van Meki magyarul. Jó, ez itt mi? Te ki vagy? Ki vagy? Te nem is ismerlek. Jó, senki. Meg ott a szikla. Bazd meg, ez nagyon nagy ez a város. Itt el fogok tévedni. De egyébként tényleg olyan, mint a White Run, vagy melyik volt az? Heritage Museum. Oké. Enhance. Oké. Mit enhance-eljünk? Jó. Észak, kelet. Eladó. Ez itt Midtown. Van eladó ház. Megvesszük. Vagy csak betörünk és beköltözünk. Akkor engem is utálhatnak, bár ez még nem a core, ha jól értem. Ez még csak Midtown. Thinkless Books. Oké. Physical Books van itt. Space is a premium on my ship. If I could download it to my slate, I could have a whole library. There are places you can go for that, ma'am. Nincs elkönyv, csak rendes. Good day. Húzz innen, francba. We're done here. Nem, húzz a picsába. Rendes könyvek. What happened to the customer is always right? Semmi. My husband. I think he would have liked what I've done here. He so loved books. Érjem, hogy szeret volna, mit csinálok. This is a haven for all that love letters. Na. Egyedül megy a bót. I had a husband, Meghalt a férje. we Szegény. loved to travel and always we'd be looking for rare Ritka books. könyveket Most of what you kerestek. see here are mementos. It's sometimes hard, Néha but nehéz books are eladni. not meant to be hoarded. They're meant to be shared and spark something Nem else. gyűjtögetni kell a könyveket, hanem megosztani sokkal is. Na és I'm mit a keresel? bit of an aficionado of Old Earth novels? Well, truth be told, it's more of an obsession. Van olyanom. Reading their stories is a revelation, not only for, the pure imagination, but the window you get into long gone historical eras. I'll pay handsomely for any books you find like that, except Charles Dickens. Igen, akkor tudtam én, hogy van valami a Charles Dickens-szel, hogy kurva sok Charles Dickens könyv van, akkor ezért van kurva sok, mert azok értéktelenek. De van Drakulám, van Világok harcán, meg van még valamim szerintem. Milyen faszon Charles Dickens-el? When colonists were forced to leave Earth for good, cargo space was precious, and for some reason everyone thought to bring their Charles Dickens collection. Csak egyszerűen, amikor elindultak a telepesek, mindenki Charles Dickens-t vitt. Copy of Sense and Sensibility. Or the Three Musketeers. Okay. The original Three Musketeers, mind you, not the dozens of interpretations of it. I will. Jó pénzért hozok. Oké. Oh. I'm afraid there's nothing you have that I don't already have. Sorry. Movies, slates, theater. Hát igen, jó a mozi, meg a színház, na de egy jó könyv. You can get a window to mankind in its earliest days. Whether adventure with Homer, or the actual thoughts of Julius Caesar gondolatai. And they offer visions of the future and wonderfully impossible things and might have beens. Hetetlen dolgok, és majdnem megvalósultak. Hát ugye döglött fákat nézed és halucinálsz órákon keresztül. És a döglött fákra nyomtatott izéket, krakszokat nézed és órákon keresztül halucinálsz. Na, mit van? Christmas Tale of Two, Blick, Carrie, Charity, Crimson David Copperfield, Field Hard Times, My Life Chunk, Oliver Twist, Shadow Nation, The Nation, Origin,
Pickwick Papers. Jó, akkor ott se világok harcája nincsen, se Drakulája nincsen. Kurva jó vagyok. Csak nem tudom már hol hagytam a könyveimet, de valószínűleg outpostom. Mert ezek szerint nem voltak nálam. Ugye kipakoltam a múltkor a könyveket. Micsoda? Ez mi jó? Ja, hogy egyébként 9000-et érne, csak ugye nem annyira adod el. De nem is ezt akartam, hanem... Wait, ezt akartam. Ez miért van még nálam? Ezt nem eladtuk? Ja, hülye vagyok, mert ez egy harmadik kiadás. Jó, oké, emlékszem már. Oké. Hát miért nem lehet elolvasni amúgy? Na jó. Oké. Ja. Na, van könyvesbolt. Arra fasza. Ott a korcsma. Van egy műhely. Ó, bazd meg, mekkora ez a város. Rock Employee Residence, okay. Community Center closed for repair, okay. Alien Extravaganza. I can read the sign. Tudok olvasni, bazd meg. But can you believe your senses? Creatures great and small from the furthest reaches. Mindenféle lények, mindenhonnan is. Itt. A ganéba, vagy mi? Things you would never see in a million years. Köszi. Just a small price of admission. De mit iszol, Uzsi? Huh. Well, it's not that much. Come right in. Csak itt mindenféle szörnyikéket lehet nézegetni, és én be tudok menni ingyen? Én bejöttem ingyen. Így jártál. Platina. Tehát ezek nem idegenek. Lőssék. Mi? Mi van? Welcome, welcome. Are you prepared to see? With pleasure. Hát de miért nem szóltál, amikor bementem? What you'll see will delight. Igen, ez sok. Igen. Tényleg? Igazi? Honest. Ez őszinte Earl. Nesze itt a tízeset, köcsög. Oh, and please don't attempt to feed the creatures. In fact, it's best if you don't touch them either. Ez biztos, hogy scam. Ez az alapján biztos, hogy scam. Ja, hogy itt élő lények is, nem csak csontok. Jó, így már úgy kezdem érteni. Mi az? Miért nem tudom beszkennelni az irit? Szeretném beszkennelni. Adj már szken. De cuki. Így kutya. Itt a... Mik vannak még itt? Egy Karl. Karl, itt van Karl. És itt van Blamox. Ennek nincs feje? Vagy az a feje? Vagy ennek az a feje? Nem lehet őket beszkennelni, az csalás. Ennyi? 10 dodóért ez a 3 izé. Udi is van. Marha fasza.
De ide simán be lehetett volna jönni. Nem baj, becsületesek vagyunk. Na, oké. Mi ez a 3 szar? Enterprise in mind, a keen sense of fairness, and a love for the hard-working folk of this city. Well, that's what honest Earl is. Ez egy kurva scam. That's your attitude. Then please remove yourself from the premises and make way for the other customers. Oké. I must ask if you or your loved ones are weak of heart, or of, though you may be leaving, memories you make here. Admission is kind of last a cheap. lifetime. It's probably worth a laugh at least. Igen, körülbelül arra elég. Egy jó röhögésre. Na, ez itt ki? Ja, ez itt a Community Center. Oké. Hol van az a bizonyos core? Nagyon megfázott. So I've just been taking care of them for the time being. Oh gosh. Hát ez szörnyű. Nyi, oké. Segítsek. Van orvosom. Hát ez egy porfészek, de amúgy fasza. Grind. C2 grind. Can you even read Jim's inventory? You need a magnifying glass for it. It looks like we're down 2 crates of aluminum. No, Inch medium. the guard took that to reinforce the railings on the wall. I have a note from Bailey here. 2 crates aluminum. Signed Bailey. Not one for paperwork, is he? You're lucky you got that much. Well, as much as I can tell, it seems in order. Might look rough, but the neighborhood's safe enough. Welcome to the stretch. Except Don't mind the Eggy. smell. You get used to it. Jó, tehát ez a stretch, ez itt az alváros. Ez itt az alvég. If you're looking for a sidearm, Ez itt a 8-ke. Jaj. Roland Arms. Oké. Ez itt a 8. You are leaving the protected perimeter. Proceed at your own risk. Don't even think about leaving the city. Ezt felejtsem el. Say those Varun zealots worship a snake. Well, let me tell you, it ain't a snake. It's some kind of celestial being. They call it the Great Serpent. Oké. Ezek ugye izéről beszélget. So we're gonna have a house, Mom? Anya. That's what Mr. Tate is working on. Majd lesz. We'll have to move out when construction begins. A for real house, like the ones in the core? It's not going to be a manor house. Hát nem lesz egy villa, de 4 walls, a roof. lesz 4 faltető. Can Audrey move in with us? Bocsánat. Mr. Tate says he's starting with 4 houses, so we'll have neighbors. This is so cool! I get a bit worked up, thinking of all the folk helping with the housing. Living in the stretch ain't that bad. Plenty of kids to play with. Na jó, akkor ti csak teljesen felejtős NPC-k vagytok. Carrots are coming in nice. Still have some potatoes to harvest. Taters. Looks like it's gonna be a good year. Hogy van? Oly lemessem? Stick him in the stew? Taters. Jó, és akkor most hova megyünk? Most följöttünk magasabbra. Ez itt mázúri népség. De az a rock volt, nem az a nagy izé. Terra Brew. House of the Enlightened. Még van izé is. Templom is van. Residential area, okay. SSNN says that spacers and the fleet are getting worse. That's what they've always. Jaja, mindig csak a balhé van. Oké. Ez a bank, ezt már láttuk a izéről is. De akkor hol az a kurva kór? Jó, és akkor itt van az a bejárat.
Én jöttem, ja. Oké. Most akkor az deputize, ez nem érdekel. Jó, nem akarok Freestyle Ranger lenni. Szia, Bifi. Mizu. Figyelj már, ha láttam mennyit rédelsz, akkor akarsz még egy kicsit rédelni? Akkor beindítom a izét. Átadtam 2 embert, és akkor keresek 10 dodót. Ja, mi? Keoni. Lerakjuk Keoninak a szenzorokat, de mielőtt leraknánk, megyünk és meghalunk. Mert bassza a csőrömet ez a dolog. Elmegyünk a csajéért, szerintem. Figyelj csaj, gyere, megyünk lövöldözni. Juhu! Let's get moving. Na gyere. Gyere csaje, kiugrálunk valahol, ahol nem látja senki. Hát, hogy nem innen kéne, hanem... Ja, egyszerűbb lesz a városból. Ja, bazd meg, én csodálkozok, hogy miért fáradok el ennyire, hát... Az meg másfélszeres gravity-va. Nem olyan egyszerű. Hiszem annyit mesélt erről a városról, hogy úgy érzem, mintha itt éltem volna egész életemben. Na! Nézzük. Juhu! Kanári reed. Van minium, az pont kéne is. Bányászok csaja, nem tűnt föl? Csináltam már egy pár százszor, mikor együtt szaladgáltunk. Arra meg a lovad. Lebegő alumínium. Hogy állunk resource-el? Van 10 féle állat, 5 féle növény, 6 féle resource. Argon. Hát tüntesd már ilyen gyorsan. Meg benzin, és van 2 féle. 2 féle egyediség, sajátosság. Nem látunk a közelbe? Hát gondolom ahhoz majd valahol azért messzebb kell menni. Várostól messzebb. Áú. Azt meg azért ez nem volt olyan nagy ugrás, hogy ennyire fájnia kelljen. Canary reed. Viszont most itt fejemben, hogy itt kéne Savanna Sweetbas. Kéne tartani staminát. Most miért félünk ennyire ezektől az astáktól, ha nincsenek is itt? Nagy alumínium bányát lehetne itt baszni. Úgy merre jövök a várostól? Várostól északra megyek, jó, oké. Szia Marci, csöcső, mizu. Meséljetek valamit, srácok, amíg én itt szkennelgetek. Nem akarok nagyon eltávolodni egyenlőre, csak megyünk egy kört. Nézzük, mit lehet itt látni. Aha! Ott van, basz még ott van. Ott van a genyó. Bazd meg!
A nem kicsi. Ezek az asták. De legalább sok van belőle, könnyű lesz beszkennelni. Híres utolsó mondatok. Sticky picky like. Hát ha 30-ról már be lehet őket szkennelni. 32, 31, 30. Scan any promising leads? Valaki támad. Úgy látom, a lézert elég jól bírják. Ugye kipróbáljuk. Az a baj, hogy Shoti az meg nem az igazi. Fearless temperamentum, 25% szkennelve. Halló, ezt hogy találtál? Köp is? Halog. Ajaj, van másik. Ezek nem bírja, vagy nagyon jól bírják ezért, az a baj. Ja. Nem, ez az. Azt mondja, hogy akkor viszont keresünk ellenük valami rendes fegyót. Amúgy... Miért csak 7? Ez nem izés. Ez nem 4. Nem 8-as volt. Elég gatya ez a fegyó, úgyhogy inkább keresünk valami rendeset. Sima ballisztikusat. Azt mondja, hogy... nem... Ugye van egy Maelströmöm, de ez 60-as fire rate. Au! Megjött a cseréd. HS8. Mi az a HS80? Jó bírja. Kisgugya. Ez cica volt, ez tita, ez nem kutya, ez tita. Ez sem olyan volt, mint egy tita. Kutya, ez tita. Na, izét keresném, mert igen, ez 60-as. Mi volt a neve? A faszom. Ja, ez a Grander, ezt kerestem. Nézzük, mert ugye úgy tűnik, hogy ezek a sima golót, az olmot nem szeretik. Ott egy halott mosgnat. Az egy fertő... Mi ez a piros? Ja. Oda beestelődött, gyerekek. De ez csalás, hogy köpik. Ez a baj, hogy itt is célozni is kéne, az meg ugye nekem nem megy. Jó. Egy benzin.
Igen, azaz, ott az aim. Ott is van az aim. Nagyon szép aim használat mard. Oh, ez egy grazing ensifer. Az meg egy mosgnat hulla. Ja, ez volt az a nagy gyík, amit itten néztünk. Halucinogén. Ha? Dino. Nem bugos a játék, ez a lényeg. Ezen is átmegyünk? Hát. Spice és toxin. Oké. Ripcuki dino. Ott vannak az nem, az még egy... Ott egy asta. Asta-pasta! Ja, mi? Ez még élt. Kinyírjuk ezt is. Ismerjünk meg új életformákat, és nyírjuk ki őket. Mi ez már? Mi? De erre nem mutat. Haló? Ja, de. Akkor nem szóltam, ez is halt. Amúgy tudjátok, hogy mi a izé? Mi a meta? Ez. Hopp, egy fejes. Most van baj. Rossz gomb. De miért nem? Az meg jó haltunk. Az a baj, gyerekek, hogy beállt a játék. Ja. Okay. Ja. 63%. Ez már be volt szkennelve. Maci, biztos lesz. Tipikus human, igen, ennyi. Idegen állatot látok, beszkennelem, azt lelövöm. Meg kell nézni, mit tud. Elk Krengon. Oké, az él, az is meghalt. Ezek mindent megettek, ezek a izék. Ja, ez ilyen izé disznó. Lapos fejű disznó. Ez ilyen volt bent a városba. Uzsi, akarsz hova lett? Az meg... Akartam neked csöcsöket mutatni, Uzsikám, de hát... A másik izé kéne nekem, másik sötét, de ez meg az a baj, olyan kurva keveset sebzett. Nézzük meg ezt a drum beatet, hát ha ezért valamit ellenük majd. Na, Uzsi, hát ezt... Te is tudod, hogy senki nem hinné el, hogy nem te voltál. Moskat. Csupa hullanosknat van itt. Moskna. Na. Adjál lutit. Szerencsétlenek. Ezeket nagyon kinyírták a titák. Kemények azok a titákok. Na. Canary Reed megvan. Mit lehet belőle harvestálni? Nutrientet, magyarul lófasz se, oké. Van benzín. Itt egy izé.
Nagy bogár. Nagy bogár mibe hal? Nagy bogár az annyira félős, hogy elszalad. Ez most nem sebződik, vagy? Meghódt. Mi? Megbeszélek, oké. Segítséggel? Igen. Would you mind if I ask you a question? Toxin? Ezek már... Jó, be vannak. Ott volt még állatka valahol, csak lehet, hogy a lövöldözéstől eltűnt. Ott egy asta. Persze, hogy hallom. Ebből kilépünk, ebből belépünk. Rambit. Az igazság, hogy... Az igazság, hogy nem olyan jó ellene semmi. Fekszik a tita. Látjátok, hogy ez tita? Ez nem kutya, ez tita. Oké. Hát, nincs semmi igazán jó fegyóm, mert az a baj egyébként, hogy lett volna, csak elbasztam az összes fegyómat, és egyik se izé. Egyik se sorozatlövő. Ez a szar Grendelem van, ami sorozatlövő, de hát az meg olyan kágyé, hogy ihaj. Hú, azt meg elfelejtettem beszkennelni. Golden Creeper. Halucinogén. Jó. Ott a grazing. Ezt most előbb becserkészük, csak utána lőjük le. Hát igazából ezt le se érdemes lőni. A szevasz. Hát még ha eltalálom, sokat segít. 14 XP, hogy ne lőnénk le? Jami? Egy asta. Asta-pasta? Az mi? Ja, az meg a disznó. Lapos fejű disznó. Kapjuk el ezt az astát először is. Gyere már ide. Ott is van a scan. Figyelj, 200 itt kutax. Na hova lett? Estem. Ez gond. És miért nem tudok ugrani? Az még nem gond. Jó. De azt meg leköpködte azt a másikat? Ez olyan, mint az orszarvú, hogy megbaszha, megcsúnyázom. Aha. Nem jó. Hát de ennek elég gyengusz a bőre, úgy látom.
Mindjárt meg lesz az asta. Hol tartunk? 88, az még 1 vagy 2. Megvannak az asták. Azért fejesek adják neki. Ez gond. Na jó, majd Csaja kinyírja. Amúgy ez hogy bírja a lézert? Hogy az semmit nem bír se, hogy jó, azok a nagy malacok, azok easy targetek, csak elfelejtettem beszkennelni előtte. Picsába. Mi? Az is döglött? Akkor jó. Ott egy izé. Dino. De jól néz ki. Gyere ide, Dino! Grazing is megvan. Bánt a Dino? Szerinted? Segbe lőttem. Még egyszer. Ez bántósnak tűnik. Nem is bántós annyira. Nincs feje. Hátulról nem lehet fejbe lőni. Na, ennek már vastagabb bőre van. Sőt, tudjátok mi lesz? Csupa fejes. Minden hit shot. A bírja amúgy. Fekszik, jó Dino. Oké. Ott van még egy. Gyere ide, ha szkenneljelek be. Ezt egyébként le se érdemes lőni. Annyi kurva sok lőszer kell bele, azt addig ad valami. 20 XP. Nem éri meg. Mi volt még? Volt ilyenünk. Jó. Ez is be van töltve. Van még, ami nincs betöltve? Ezt ki se próbáltuk mostanában. Jó, igazából mind be volt töltve. Na jó. Vessünk még szkennelni valót. Másikat beszkenneltem már egyáltalán? És ha nem, miért nem? Cuki Dino. Megöld autószken, hát ez bunkóság. Már bocsánat. Ennyivel érdekesebb, úgyhogy megölöd, azt megölöd. A scan az meg scan. A this now. There's no. Hát ezek a deznewk, ezek nagyon KG. Ez KG. Minősíthetetlenül KG. Jó van, téged nem bántalak. Mit van, Csaje? Yeah, what is it? Fishing for a handout, eh? Solvent, Leaf. Nagyon fasza. Mihez kezdtem volna nélküle? Jó. Ott a város. Merre menjünk, az a nagy alok? Argon is megvolt.
Mi van? Milyen resource hiányzik még? Bazd meg benzén, pedig láttam valahol benzínt. A csába. Lehet, hogy fejlesztek egyet a szkenneren tovább egyébként. Lehet, hogy nem lenne rossz ötlet. Elvileg most tudunk szintet lépni, nem? Hogy ezt csak álmodtam? Nem. Na, hozok sört, és akkor kitaláljuk, mit fejlesszük. Nehogy már 2-2, bazd meg. Tudtam, hogy 2-es kötésbe kellett volna fogadni a X2-t, amikor mentek 2-0-ra a litvánok. Jó, angolok nyertek. Szerbek nyertek, akkor jött a mixem. A másik mixem az jött. Tudtam, hogy nem tudják megfordítani picsába. Mindjárt jövök. Ez 2.27-es ott. Ami 2000-et nyertem valahogy így. 4000-et? Tökön tudja. 2000-et, meg 2000-et nyaktam föl, és 4000-et nyertem, mínusz 2000 valahány százat. Na, itt tudunk már ezeket? Tudunk ilyeneket is. Amúgy lehet, hogy ezeket is el kéne kezdenem felhúzni. Ilyen alapdolgokat. Meg lehet, hogy ezt is el kéne, mert ugye most már majd lesz ilyen is. És azért hajóknál nagyon nem mindegy ez a 5%, meg hajócuccoknál. Ilyen leszarom, scavenginget leszarom. Viszont itt még kéne költenem valamire pontot. További persuade. Nagyon jó. Később. Csati 10-es. Ja, itt is kéne kredit költeni. Jump. Common and uncommon in order. Oké. Ez pont az ilyen alapokhoz jó, de hát már egyes most szerintem egyenlőre elég. You can detect uncommon images. Ja, hogy már az űrből. Értem. Mert ugye ezt eddig a by chance-re bíztuk. Hát tudnék fejleszteni fegyókat, de egyenlőre még nem érzem úgy, hogy nagyon nagy bajom lenne. Biffy, itt vagy még? Egy pici backseatet kérdezhetek? Csak egy nagyon picit, ilyen picit. Leszkodi vackó, ne bántsam, hogy picsába ne. Ja, mi? Hogy itt ugye azt írja, hogy learn additional info about az állatokról. Ez azt jelenti, hogy egy szkennelésre több százalékot szkennelek? Aha, nem tudom. Vagy ez ilyen egyebeket, hogy nem azt jelenti, jó, akkor ilyen egyéb dolgokat tudok meg róla, jó. Oké. Na mi van még itt? Ballistic weapon. Igazából pilótázni jó lenne még. De hát ez még nagyon odébb van.
Több cucc van benne, jó? Nem gondoltam rá is. 40%. City. Ez tetszik. Ezt a targeting módot, ezt nekem még nem sikerült rájönnöm, hogy mi a fasz. Kevesebb boost. Hát amúgy ez se rossz. Ilyen nehéz gravis helyeken. Hiszen az most nem érdekel, mi top speed. Az, hát... gyerekek. Nem tudom most. Igazából esküszöm, hogy ezen gondolkozok, hogy ezt kéne tovább vinni. Ja, várj, ezt nem is tudom. Ja, de tovább tudom. A 40 méterről eddig még semmi nem támadott meg, 30-ról se nagyon. Jó, de ez meg csak lustaság, tehát ez most azért nem érdemes. Na jó. Kőmékpáncél. Minden energiát a pajzsokba. Nem... Wifi, azt az egy pici backseatet kértem, jó? Köszi. Majd rájövök én, hogy működik, az csak még majd most egyenlőre olyan gyorsan szétlőnek, hogy nem ez a bánatom, hogy mit kell csinálni. Golden Creeper megvolt. Jó. Csipába hol volt az a benzén? Na mindegy, akkor kerüljünk tovább a városon. Hát mondjuk pont emelre most már gyorsabb kerülni. Ott egy poi. Megnézzük a poit is. Hát szóval most én értem ezeket az astákat, hogy csúnya cicák, rossz cicák, de azért ilyen nagynak nem éreztem azt a veszélyt, hogy ennyire be kelljen tőlük szarni. Szavasz csaja, te hol jártál amúgy? Pedig az. Ha nem egyértelmű, akkor rá kell jönni, hogy működik. Nálam minden backseat, tudod, Bifi. Én ilyen hülye vagyok. Én ilyen hülye pöcs vagyok. Hopp! Röpködő genyók. Ondósejtek ottan fönne. Kragnon. Rangon. Mindig csak 88. Ja, ezek ilyen izék amúgy. Ilyen, mi az? Orszarvuk. Nem szeretnek téged, ha közel mész hozzájuk. Megvannak a disznauk. De nekem nem csak a sztori a backseat, nekem minden backseat, amire rá lehet... Jaj, egy asta! Ez gond. Nem is olyan rossz ez a fegyó, te. Jó. Ez egy borlang. Hova lett a... Hova lett a poim? Halló? Nem éreztem meg, hogy hol a poim.
Ez egy beteg asta. Hát ez nem ment el odáig. Ja igen, mert nagyobb a izé. Nagyobb a gravi. Ja, hogy itt ketten is vannak. Akila would be a point world to retire on. Damn right, that's so hostile. Mi volt ez? Nem ez volt, de mindegy. Bring it on. Picsába. Nyugi csaje. Jó vagy? Tedd össze magad. De hova lett a poén? Mármint poén. Szóval a játékmechanikák felfedezése az ugyanúgy része egy játéknak. Nekem, mint a sztori. Nem tudom, hova lett a poém. Hát a másik irányba volt. Mindegy most már. Hogy állunk? Azt mondja, hogy az meg még csak 3 állat van meg a 10-ből. Akkor ez is ilyen nagy bolygó, mint az izé, hogy sokféle élet van rajta. Na, legalább a benzén meg lesz. Jó. Ja, akkor ezen a bolygón is valószínűleg több biom is lesz, nem csak egy. Az az űrkikötő. Jó, meg vannak a dinaók is. Szavanna biom. Jó van, nyugodj meg. Nyugodj meg, kicsi dinaó. Az meg már ebből a rohadt Golden Creeperből mennyit kell szkennelni. Ez is meg volt. Lórából a biome az complete, ajaj. Most megfigyelhetjük, ahogy az asták szabadon vadásznak. De még köpködnek is, genyók. Jó. Jó. Az se poé.
Adj már poét! Most már ezek után kíváncsi vagyok, hogy mik itt a trétek ezen a bolygón. These now. Orszarv nélküli orszarvú. Hát csak az lesz a... Ja igen, ezek a izék. Maybe you can get that to point us to the nearest restaurant. Haha. Anyád. Antimicrobial. Mi? Hogy néz már ez ki? Aztán ottan lebegottan fönn. Zöld izéivel. Mi dolog ez? Esik az eső, by the way. Ezt a sok fegyvert, az meg mire végig betöltöm az összeset. Jó. De már megvoltál. Jó cica, ül cica. Anyád! Erre belegyaloglok egy másikba, bazd meg. Ez nem jó. Hajj már meg! Bazd meg, nem figyeltem, hogy lemegy a HP-m. Én meg itt próbálok segíteni a csajénak, bazd meg. És akkor most az összes szkennelést buktam, ugye? Na hát jó volt ez az elmúlt 3 óra a játékból. Tényleg akkor sebzett? Vagy mi? Vagy köpködött? Vagy miért nem éreztem? Miért nem érzékeltem, hogy én halok? Nem kéne kicsit jobban jelezni a játéknak, hogy nyögdécselés, vagy valamilyet? Skyrimben egyértelmű volt, hogyha kaptam, bazd meg. Hát menj, 1 órát basztam el feleslegesen? Jó ötlet volt. Na jó, akkor ezt majd streamen kívül pótolom. És akkor csináljuk a csajénak a... Csináljuk a csajénak a küldit. You want to stop here for a drink?
I can assure you there are much nicer and safer establishments in Midtown or the core. Hát de kit érdekel? Melyik ricsmikbe kell menni, nem ilyen puccos kocsmákba. F5 a barátom, igen. De nem az volt a baj, hanem már ugye pont így lenyugodtam, hogy már nagyon nem is kell harcolni, meg minden. Be volt szkennelve, már nem érdekel annyira. Hát, de nem, egyébként tényleg az zavar, Bifi, hogy valami piros villódzás, vagy valami figyelmeztetés, hogy hülye gyerek, mindjárt meghalsz. Itt mi van? Koma, múcs. That's what friends are for, right? Go easy on Coma, okay? Everyone mocks him because he's usually spaced out. But I think deep inside, he's in a lot of pain. Ja, ez ilyen anonim alkoholisták? Sure. It's not a life of luxury, but I'm getting by, you know? Ennyi? De hát még nem is beszéltem veled. Kind of. He crashes at my place. But man, he could stay too long. I kind of want to tell him enough is enough. But I don't need that drama in my life right now. Okay. Great, I guess. Coma's riding high. Riding high? As in on drugs. Yeah. I was trying to put it politely. I mean, I get it. We're in the slums. It's not the first time I've seen that. But with him, it's pretty much every minute he isn't working in the fields. His whole life is just work. Get high and sleep. De ugye? A meló, a drog, meg az alvás. Hát miért nem baszod le? He won't talk about it. In fact, it just makes him hit the stuff that much harder. Csak még keményebben tolja. Na majd én mindjárt meggyőzöm. Hát ugye itt a 8-ba nincs más csinálni, csak drogozni. Keep on keeping on. Köszi a Death Stranding. Oké. Azt mondja, hogy... Mennyi izén volt még? Ó, van még. Na mi van, drogos? Be van szívva. Itt vagyok, tetya. Oh my god. What's going on? Amúgy mi történik? Mit szittál? I can't believe it. Mi van? How's that saying go? Use your friends wisely. You look like... Úgy nézek ki, mint a haha. Gonna crash I feel kind of bad for Coma. Can't beat I'm pretty sure something really bad happened to him in the past. Na, veled mi I'm not van? asking for handouts. But if you got some extra credits... Oh. Ja, hát ez teljesen szét van csúszva. Na jó. Hát én megpróbáltam, de hát ez ilyen. Menjünk be a kocsmába, az mindig jó. If you got credits, spend them with Ethan. Or leave. Ethan handles all the orders. Mindig így tele van. Plenty of folks looking to get out from under the thumb of the UC, or taking their first steps to being independent. Mindenki ide menekül a birodalom elől. Keep up with all the new people. Took them forever to put up the outer walls, and at this rate, they'll need to expand again soon. Egyedül megy a bót. Disappointed. It's my name on the outside, isn't it? Been here too damn long to let someone else come in and muck it up. Hell, even finding decent help isn't worth the trouble half the time. Ethan's got half a brain in his head, seems like, so maybe he'll work out. Na, mit Fine, árulsz? but don't take forever. I've got other things to deal with. Még nincs semmi általában. Sör. Van szendvics. Meg pirítós.
Meg Shepherd's Pie. Jó. Na, kik vagytok még itt? De ki vagy? Citizen? Asztrodinamika. Most nem annyira. Hello cowboy, ezért kell. You must be a tourist. Akila locals know better than to interrupt a man when he's drinking alone. A helyiek tudják, hogy ez egy egyedülívó embereket nem zavgatjuk. Kemény vagy cowboy. Mondja scavenging, energy weapon, shield system. Ennyit a híres vendégszeretetről. Nyugi, nyugi. I'm not the best with people. But since we're already talking, I guess I ought to introduce myself. The name's Ezekiel. Some folks around town call me Easy. Easy. Easy peasy. Something I can do for you. Mindjárt meglátjuk. Miért vagy te Easy? That's right there in my name. Easy. Ennyi. People called me that when I was a kid, and that stuck. Ennyi? Ez csak fölbérelni lehet. I kindly ask that you move along. Na, akkor hagyjuk. Do small talk, especially not with strangers. Jó van már. Nyugodj meg, cowboy, attól megnyugszol. Hello, Ethan. Second chances don't come easy. Volt tatúja? Milyen tatúja? Nem is láttam a tatúját. Yeah, something I got back when I was an irresponsible kid. Ja, így már látom. There's a lot of things I'd probably do differently if I had a second chance. Hát még gyerekkoromban meggondolatlanság, de hát ugye, ami nem öl meg, az megerősít, kivéve a medvét, mert a medve az megöl. És ezt ugyanegy sztárulja? Mi meglepő. Ne, egyébként nem ugyanegy sztárulja az a vicc. De. Ja. Semmit nem veszünk most egyenlőre. Lyle Brewer. Hey, stranger. Ezt is fölvehetem. Graphical beams. I'm Sociology. looking for work. You interested? Nem. Úgy nézek ki, mint akinek kell segítség, hogy kihúzzák a veszélybe. On the contrary, you look as tough as they come. I like that. Nem, kemény vagy. You're not afraid to get your boots dirty out in the space lanes. And if that's the case, then you need backup. That's where a hard-blooded guy like me comes in. Okay. Shot is csávó. I know a lot about firearms, and I'm one hell of a shot. You can trust me to. That goes double for hunting aliens. Alieneket huntol, nagyon jó. Creatures that make your head spin, and I've barely broken a sweat. Király vagy. Na jó van, szavasz. Szava? Hey. Go to Eleos. Ez most honnan jött ez a Go to Eleos? Miért kell most Eleosra mennem? Ki mondta, hogy menjek Eleosra? Ez ki ez a néni? Ja, Keoni itt van. Nem lövöldözök rájuk meg. Ja, leraktam a szaroidat. Well, that's that then. So, this next part, it's a bit delicate. Csak a most astákat kéne ide hívni. See hívni. the guard tower across the way there? Igen. I need to get in there and make a few small modifications to the terminal inside. Igen. I don't have the processing power to collate all the data that'll be coming in from the sensors. The existing network does. Ja, értem. Hackelni kéne egy security computert. Oh no, I wouldn't think of asking you to do that. Na, azt azért nem. Majd én meghackelem. Ja, csak. Don't worry. I'm sure we can discover a way to distract the guard that doesn't involve hacking or doing anything illegal. El tudjuk csalni anélkül is. Oké. So, I don't know, convince him to take a break or something. Oké, meggyőzzük, hogy húzzon picsába. Maybe give him some official business to attend to. I believe it's what Davis would refer to as a ruckus. Hát most azért nem akarok. As soon as you've got him occupied, I'll scoot in and out before anyone notices. Okay? Let's do this. Jó, hogy stíleljek, de nem jó, mert akkor itten lecsuknak meg minden. Melyik az a guard?
az. Hopp. Miért ilyen szar a cenzin? Lehet tudni? És most miért estem le? Az meg már Isten faszát. Kussolják. Én így ugrálok. Ja? Got a call, someone's power kept going out. Know what it was? A heat leech as long as my leg. Hát ez kemény világ ezekkel a heat leech-ekkel. Miért van lens flare-em? Szerintem nekem ez ki volt kapcsolva. Az meg a... De hogy ki se lehet kapcsolni a lens flare-t? A buziság. If you're looking for a sidearm, I recommend Laredo's firearm factory. Laredo. Right here. There's rolling arms if you're not a fan of Laredo. What brings you to the wall? Boredom? Vonatkozó? If that's what you're looking for, you've hit the jackpot. Na. 1000-ért? Hát ezt nem fogja bevenni, hát miért akarnék? 1000-ért, megéri. The view from the top is especially good at setting the mood. Good luck. Köszi. Easy peasy. Jó, és akkor most beszéljünk a csajéval. Hol a csaja? That's all settled then. Thanks for the assist. Hope you're none too worse for wear. Majd el kell mondanod, hogy mit tentél. Once enough Jó data kis has sű been vagyunk. collected, I'll have the proof I need Ja, to ja, convince majd them, meg lesz a especially bizonyíték. Davis, that my technology is useful. If you're curious, come back tomorrow. I might even have preliminary findings. 5500, na megérte. 4500 pluszba jöttünk ki a buliból így is. Erre olyan kurva hangos tud lenni, bazd meg, hogy szintet lépek, mintha életbevágó lenne, az meg, hogy mindjárt meghalok. Arról meg nincs semmi. Hülyeség ez, gyerekek, hülyeség, én mondom. Na! Akkor... top speed. Hát nem tudom. Mennyit segít. Segítene, de... Balisztikot nem használok. Energy-t amúgy használok. Adjak még a balisztikra, vagy adjak a shotira? Nem tudom, nem tudom, ezek olyan izék. Nem akarok ilyeneket, egyébként mindjárt erre adok. Nem ezt nyomtam? Ja, hülye vagyok. Jó. Szóljatok, hogy azóta haltam. Oké. Ja. F5 a quick save alapból? Igen. Na jó. Na ez megvolt, itt 24 órát kell várni.
Jó, menjünk akkor ki innen a... Jó, menjünk ki innen a 8-ból. De én még mindig nem találtam meg a izét. Rock employee, az nem vagyok. Okay, mindig nem tiszta, hogy mi lenne itt a core. Ja, volt itt valami másik korcsma is. Prospective buyer. But it could make for a very good home. Any paperwork we need to file to clear it out? Is it zoned for commercial use? Lehet egyáltalán használni kereskedelmi célra? Ez nem az űr, nem a birodalom, mert a lordoknál mindent lehet. We're still waiting on the loan from Galbank. I must warn you, ma'am, that folk in Akila are very particular about doing business with the UC. When they see our prices, I'm sure they'll come around. Oké, majd az áraikat látva örülni. People may say, buy local, but the bottom line, everyone says Mr. Tate is the man to see for real estate. Igen. Ennyi? They sure run things differently than the UC. Really different. Nem derült ki, hogy mit akar. A pleasure to see you again. I don't suppose this time you're here to buy property. Mennyire adsz egy házat? I'm Mr. Tate, and you have Tate the look of a úr newcomer. vagyok. Welcome to Akila City. I don't suppose you're in the market for real estate. Mindjárt megnézzük. If so, then look no further. Akarunk-e ingatlant vásárolni? Minden járókelőnek el akarsz adni valami házat, basz meg. But you have the air of someone with means. Nem, de több volt, pont úgy nézel ki. Hú, de kurva olcsó. Érdekel, nem ennyi. Ki ne I have akarna. 2 properties for sale. This one here is a refurbished colonial manor in the heart of the core. I also have a more modest 1-bedroom in Midtown. Azt láttuk szerintem a Midtown-ost. Mi van a Midtown-nal? 1-bedroom, lots of space. It's Egy a very hálószoba. convenient location, just a block or so from Cope. Sorozatlan. Are you interested? Nagyon jó helyen van. 45 000, oké. Előre nem. Well, if you change your mind, just let me know. Hello, és mennyi a másik? I'm the best realtor in town. It's my favorite listing I've had in years. Spacious, in the core I took great pains to get all the approvals, so the neighbors should be no problem. It's Megvannak a historic and jóváhagyások. spacious. Oh my, so much space. Gyönyörű. And the price is a Szó veritable szerint. bargain. Szó szerint. Kurva olcsó. 78 000. Oké. I can't say I'm Ebből hajót veszek, As bazd meg. rare as properties like this are, És rarer still kivezetni is the előcsi buyer te? who can afford Ja, mi? it. But you do take care. Na jó van. Örülök, hogy találkoztunk a helyi izével. Helyi ingatlan ügynökkel. Looks like we got another off-worlder. Nem tudom. Let's be certain to stock up on some extra ammunition before we explore the wilderness around the city. Jó. Most ezt úgy mondod, Csaja, mintha nem töltöttünk volna be újra. Itt izenek. Jó. Akkor meg kéne keresni a másik kocsmát. Hogy össze-vissza szaladgálok. Toesta te. Jó. Ez itt egy ilyen belső fal. Aha. Nem, ez már külső fal. Ott nézett ki ilyen furán, mintha dupla fal lenne. Oké. Hol a másik korcsma?
bank robbery sounded intense. It could have gone down so much worse. Nyugi, megoldottam azt is. Mindenféle bankrablásokat. Ez csak Citizen volt? Maybe that would change the culture. Are you kidding? It's just an idea. I know the company has certain standards, but we need to think outside of the box. Agrikultúra. Kevésbé. Security. Koi Plaza. Ez... Emily. Stranger, come here. Na Mizu. Annie Wilcox. You're new in town, aren't you? Új fiú vagy még errefelé. Még ne állítanak a fal mellé. Igen, majd én is figyelek rád, oké? Most az éjszakában. Igazán kis pöcs vagy. My line of work. Az vagy te Ranger. Ranger Emma Wilcox gave it to me, so it's official. Értem. Miért ő az anyukád, vagy mi? Kamu. Mekkora kamu vagy, gyerek. Well, except Diego, because he's a senior ranger too. Oh, és a Marshall. Ja, mert a Diego is Marshall, vagy mi az egy. Így megköszönt. Azt mit csinálsz, te kis kém? If I hear something about smuggling or Aurora or gangs, I tell the Rangers. Aurora. It's easy, because no one pays attention to kids. Plus, I know a lot of good hiding places all over the city. I'm the best Ranger surveillance assistant that ever lived. Hát mivel te vagy az egyetlen, nem nehéz. I'll teach other kids the tricks of the trade. Gotta prepare the next generation, because I won't be here forever. Oké, gyerekként. Oké. Are you gonna be a law-abiding citizen, or are you gonna be on my list? Na, majd pont tőled fogok félni. Milyen lista? Mesélj csak. Illegális megfigyelés. Saját szabályomat közül. It's that look in your eye that says, I don't care about the law. Well, if I was you, I'd watch my step around here. Because this Akila city is under the protection of the Free Star. Hát de bazd meg, nagy Free Star kolónia, hogy nincs UC, meg nincsenek törvények, meg faszom. You're as good as got. Don't say you ain't been warned. Akila city is just crawling with crime. Mindenhol a bűnözés. And it's up to us Rangers to do something about it. Na jó van, kölyök zsaru. Someone's stealing guns and stuff from Laredo Arms. Valaki lopkod a Laredo-tól. And none of the adults believe us. Senki nem hisz nekünk. So we're hoping, you know, you can help us break it all open. Miért nem hisznek nektek? Amely hülyék? Aha, értem. Odaadom a listákat, és nem is figyelnek. Pedig helyettük dolgozok. Na jó, mesélj! I was doing my ranger patrol one night, and there was a suspicious character casing Suspicious character. I watched him as long as I could, but I had to rush home for bedtime. First thing in the morning, I came back and interrogated Justin Sneed. And he said they were tracking down an inventory discrepancy. I told him about the suspicious stranger, but Mr. Sneed didn't believe me. Pedig hiány volt a leltárba. Legalább van valami bizonyítékod rá? I've checked back regularly with Mr. Sneed. Well, up until he told me I'm trespassing. Addig jártam oda, hogy Elizabeth. Hiccuping. But it's Viszont no mondta, hogy a hiccup. leltár az még mindig
This case Mindig was too big for baszakszik. just one ranger. So I Deputized, Emily. ugye? I'm an assistant ranger surveillance assistant. Assistant Ranger Surveillance Assistant. Something like that. Érted? A We found segédizé, out that the segédje. thief breaks in most nights, but like really late. He's got his own Van key saját card. kikártya, és We este just need megy. to catch him. Security will believe Kapjuk you. el. Neked hívni fognak. De van Emily caught him kártyája? opening the side door one night. That's when we knew for sure we have an actual criminal here. De hát ha van, akkor hogy? We did all the things. Crime scene investigated. Witnesses interviewed. And suspect taken. Követtük, megfigyeltük, You two are stb. quite the little pair of detectives now, aren't you? Micsoda kis detektívek vagytok, ugye? He had no idea. El se hiszem, hogy segítek nektek. You'll see. Na jó. Best I figure he's there around midnight. You need to wait for him to exit Laredo, then catch him red-handed. Oké. We need to bring him to justice. Oké. Hány óra? 21:51. Talán még odaérünk. 1 méter. Shooting. Hoppá! Veled mi van? I'm so screwed. What? Shit. Ugye? Shit. Yeah. És tényleg itt a tolvaj. Rohadjak meg. No. Yes? Oh God. Oh God, no. Security. Everyone, don't move. How did you catch me? Hogy kaptál rá? Anybody move. Let's see. Na, mi van itt? If it ain't the hero of God. Gálbánk hőse. And who do we have here? Looks like you're carrying a lot of weapons for a nighttime stroll. És neked miért van ennyi fegyvered így esténként? Hell, I give up. Feladja. Smart move. Ügyes vagy. I got a tip something was going down tonight. Ő is Is kapott little egy Annie izét. actually right about all this? Neki is beszélt az enni. Én is meg vagyok lepődve. I got her from here. Akila City owes you again. Na, akkor jöhet. And Szóval meg ennének, oké. Dear God, she's never gonna let us hear the end of this. Ja. És pénz? Az meg pénzt meg nem kapok. Így segítsen az embert kölyköknek. És nem fogok tudni elmesélni neki, mert már otthon van anyunál, fogadjunk el. Na, meg a rockba van. Funny how Akila City reminds me of Neon, with the wealth planted in the middle and the poor at the periphery. Olyan, mint Neonváros. Gazdagok középen, azért. You need to give it more time, Helga. Guess that means you won't be telling the marshal that I'm approved for field duty. Not yet. Még nem vagy There's still kész. be a setback, and I need to be close at hand if that happens. Fine. But you should know that I'm crawling the walls in here. You just take it easy. Shouldn't be long now. Well, hey there. Még nem mehetsz ki. You get in a scrape, best come see me after. Oké. Hiya. Mi Got történt? into a tussle with a Shawgang Shawgang smuggling ship in smuggling ship. Coda's orbit. Had to limp back to Akila City, with my ride mostly in one piece. It was a bit of a hard landing, you might say. Got a few broken ribs and a Kis concussion. agyászkódás, Turns out kis one of those törött ribs bordas, punctured a lung. Had a breathing tube lyukas for a spell, tüdő. but Semmi that's gone komoly, now. most már. Seems I'm healing up pretty good. Oké. Ilyet én tudok, hogy medicine. Használj egy torakosztomi csövet, a pisztántömbi. Yeah, of course. Everyone knows a thoracic tube is the right approach for that problem.
Right now, not much of anything. Doc says I need a rest. Meanwhile, I've been trying to make myself useful, reading dispatches and reports and such. That way, when I'm cleared for field duty, I'll know the lay of the land. Na, közben olvasgat riportokat. Good to see you. És akkor ennyi? Got into Semmi. a tussle with the Shaw gang. Had to limp back to. It was a bit of a. Turns out one of them had a breathing tube in first. Szerencsére, hogy Half ez. of everything, or so they say. I also like to think skill had a little something to do with it. Na jó. That's it then? Igen, uncsi vagy. Hova lett a doki? Ez előbb még itt állt, nem? You're probably looking for Mary. Igen. Csakolom. De hogy most leült, akkor nem lehet hozzáveszélni, de... Én úgy érzem, hogyha nem varnék össze mindenkit, akkor egy hét alatt csak szellemek maradnának. Milyen érzés itt Akilába dokinak lenni? Mainly it's minor scruffs, bruises, the occasional broken arm. Semmi komoly. The real work is when someone gets attacked by an ash. Kivéve, ha astatámadás történik. Here's what I've got on hand. Itt van. Kéne nekem... Ilyen kurva drága egy medpack. Nem veszünk. Akkor csók. Dehogy nem. Nem adsz küldit, akkor azt már beszélgessek veled. Jó, azt vágom. Akkor szevasz, köcsi. De ki vagy te? Csak várjál. Itt a... Van mindenki? Emma. Annie. Alex. Hát kis csajhoz jöttem, Nyugi. Did you catch the thief? Tell me it worked. Végén elkaptam, be hagyjál meg. Mom, I have to know. Végleg kell feküdni. Holnap suli, bassz meg. Ja, mi? Jó volt a megérzésed, elkaptuk. Annie L. Wilcox, what Mi? did you do? Csináltál I told you about it. You know the Laredo robberies? Well, we caught the thief. Wait, so that's real? Of course, Mom. Persze, hogy igaz, hát mondtam. She's telling the truth. Most komolyan? Pulling my leg, right? Ugye nem szívet. Nope. Bármilyen hülyeség is nem hazudik. I can't believe it. Annie, we'll talk more about this later. But I'm proud of you. But you've got to be careful. Büszke rád, óvatosabban legközelebb. The best ranger surveillance assistant. Az vagy már Ranger Sales Assistant. Anything else involved. Na, ott is a money. Lord preserve me. 3003. Annyira nem lesz. The rangers will find all the bad people. Király. Ez az Alexa, beszélgettünk már? Elvis says I spend too much time at my terminal. Except Aggies. He's probably right. Nem akar velem beszélgetni? Ágával már beszélgettünk. Emma. Hey kiddo, staying out of trouble. Always painting two roses. You got some business with me? Na, ezzel legalább lehet beszélgetni. Na. Ja, de ezek a... Jó, ezt nem kellett volna. Igen, rendőrök vagyunk. Oké, köszönjük szépen. Mindenkinek megvan a sajátja, nem? A rangerek azok ugye mindenhol is, nem csak városba. Hát ez lett nagyon veszélyes. Ez veszélyes. So that means we hunt
Okay. I imagine you've got some questions. I'll say right up front that if you're looking to get rich, this ain't the line of work for you. Hát nem túl jó. But yeah, we do get paid from time to time to help with expenses and such. Hát akkor sokan The vagytok number's always amúgy. changing due to retirements, recruiting, but as far as I know, there's never been more than a dozen Rangers at any one time. 12 környéke. Nagyon jó. Na, tudok mindent. Okay then. A word about myself. I'm in charge of making sure anyone that again. wants. That Okay. being said, the marshal wouldn't send you here if he didn't think you had potential. So, what's it gonna be? Are you ready to sign up with the Arra nem leszek rendőr, sorry. Persze én leszek a sheriff. Na jó, még átgondolom. Completely sure about this, so take whatever time you need. Okay. Just come and find me if you decide you want to join. Next time, security is gonna take me seriously. Ja. I specialize in Na, cryptography. van a kocsmáros. Smugglers use coded slates, so it comes in handy. You won't find a better selection of brews and beverages anywhere in the Freestar Collective. Ha, akkor jó, hogy nem adod el nekem. Na jó. Diego, te ki vagy? To the rock, I guess. Milyen kis kackiás bajsza van. De mi vagy itt te If itt? you're asking me to toot my own horn, I will oblige. I'm a senior ranger. I coordinate all manner of things, great and small, for our outfit. If you've ever seen the mission bore, that's my baby. It's restricted to rangers, though. Just about the hardest way possible. I had, shall we say, a checkered past. Rangers caught me dead to rights and offered a deal. Leniency if I helped take down my, well, criminal associate. Az meg egy kibaszott spicli. It's real touch and go, but a lot of bad guys went down. Tehát bűnöző voltál. Yes, I was. Nem is rossz. Might have gotten a little too cocky, tempted fate too many times, but mainly Sokat I kísértette a underestimated the sort. Rangers. És leginkább alulbecsültem a zsarokat. És Initially, akkor all I mégis could do was zsarlettél. lament my fortune. Prison, it ain't easy. Nem But I könnyű a served my börtön. sentence. Searched the dark recesses of the soul. I realized the only time I felt genuinely good about myself was working with the Rangers. Hát ez nagyon So after nyálas. a parole for the very best of behaviors, Jó magaviselettel szabadultam, until they gave me a chance. és kaptam egy esélyt. És kurva jó nekem. Nagyon jó. Adios. Csak Late one spicli. night, Javi? Annie Wilcox tried to arrest me for public indecency. She'll be a terror when she grows up. Azaz. Just making my way. Support staff. A year or two back, I shared a drink with Ron Hope. That man can drink. Van Hope tud inni. Na jó. This here's the best bar in town. Safest too. Sehogy öcsém, mert igazából nem érdekel a sztori. Meg pláne, hogy nem is árulsz cuccot. Ja, mi ez? Itt már voltam ezek. Visz már ki, tetyám. Na jó. Nekem... Isn't exactly massed, but as seats of government go, it's still quite an impressive structure. Oké. Cerebro... Azt mondja... Roland, Gabank... Tényleg, ezek nem adnak nekem egy kis pénzt, ha már itt vagyok? Megmentettem őket mindentől is. To live somewhere so old is beyond me. Jó napot! I've had quite enough excitement for now. Hát tudom, én mentettelek meg. Write a report about all of this. I'm thinking I ought to hire some guards. I've had quite enough excitement for now. Ennyi? Semmi izé? Pár ezer dodó ide? Nekem? Ja, ezek még mindig itt vannak? Ja, hogy ide be kellett volna jönni, még beszélgetni?
so damn tired. Sean got too far this time. Hey Jed. Hát ezt elkuttátok, nem újság Jedi. Igen, már rég kellett volna húzni. Hát így jártál, bassz meg. Lett volna eszed, kellett bankot rabolni. Akila City. Ja. Oké. Fegyverboltba egyelőre nem megyek. Annyira még nem mozgott. Igen. Viszont a General Store-ba mindjárt benézünk. Mindig érdekes lehet. Haha, nincs pénzet, húzom kölcsába. Ide jár mindenki. Zsaruk, kereskedők, helyiek, turisták, mindenki. Exhausted, more like. It's just me running things here. Makes for some Páratnak tűnsz. Of course, that's in addition to the special orders, trade contracts, and supply arrangements that I deal with on a daily basis. I also work with the Council of Governors, the Trade Authority, the Freestar Rangers. Mindenkivel is dolgozik és kereskedik. Providing a service to the city while trying to run a business. So yeah, I don't get a lot of sleep. Ennyi? How about I just show you instead of tell you? Na mit van? Kalibrált Maelstrom. Kéne venni valami jó izét, basszus. Nincs valami jó... Jó sorozatlövő fegye ebbe a játékban, biztos majd magamnak kell csinálni. 10 sebző, 170-es. Ez mi? Sniper pisztoly. Bocsánat. Oh. Na. Space Trucker. Kockásing. Ezt kéne venni egyet. Menő. Kár, hogy mindig űrruhában vagyunk, úgyhogy mindegy. Jó. Ja, síppartod van, tetya. Partja. Egy párat. Az összeset. Nem, majd megint csodálkozok, hogy nem tudok mozogni. Jó. Ó, de jó lenne tudni, hogy ez most mi. Gyümölcspince. Most régi könyv, vagy nem régi könyv? Na mindegy. Tudom, mit felejtettem el, még az izét kéne majd megcsinálni, ugye a első holdon azt a trade linket. Lősi. Jó. Hát semmi extra. Ecsája nagyon ráfeküdt a takarításra. Oké. Hát nekem volt valami küldim itt. Az nem érdekel. Ez nem itt volt?
If it weren't for the walls. Ja, arra már beszéltem. Usolja. Én így szeretek ugrálni. A múzeumba megyünk. Ja, már megint túl vagyok terhelve. Figyelj, csaje! Jó. Vicces volt. Ezt a tett rakjad el? Ja, hogy tudtam volna a front... De miért tudok a frontierbe is pakolni innen? Azt lehet tudni? Take all... Oké. Igen. Az meg már megint tékolt nyomtam, mert azt hiszem, hogy amikor valaminál... Isten faszát ebbe a fosszal talicska geci szar büdös újba, bazd meg. Isten meg nem bassza, komolyan. Mert egyszer a tékol... Büdös kurva anyádat, baszta herbe. Már bocsánat. Melyik volt a csajénál? Ez mi? Ezt is, ezt is. Várjál már. Mi? Egyébként meg úgy veszem észre, ezeket hiába adom nekik, mert nem veszik fel. Ez nem olyan, mint a... Ugye a Skyrimbe. Ha jó cuccot adtál a tetyádnak, akkor használta. Jó, ammó nem kell neki. Ha jól tudom, nagyon ét se kell neki. Nem neki akarom adni. Ja, de jó hülye vagyok, mert csak... De tényleg most akkor bazd meg, frontjé. És ki tudnék szedni a hajóból dolgokat? De miért? Itt a semmi közepén. Nem értem ezt a játékot. Komolyan mondom, nem értem. Ezt a Heart of Mars-ot nem kellett volna nekünk? Már erre nem emlékszem, látod, hogy az... De azt tudom, hogy megmutattam a csajnak. Hogy leszarja, lehet. Na, ja, oké. Hát akkor vissza oda, hogy... Shippartokat... Védeljük, agy. Nálam van 108, Szalánál 91. Mindenki boldog. Elvileg nála van a fegyája. És akkor itt egy múzeum. Na, mindjárt bemegyünk a múzeumba, csak hozok sört meg pisire.
career change, to be honest. Don't you think now would be the right time? Na de. Szóval nem vagyok elégedett a újval ebbe a játékba. 230 év és ennyi. Na, jól emlékszem, hogy ez igen, a fás küldi. Na mesélj, csaje! Ki a faszom az a Solomon Co? Most people know Solomon Co. as the founder of Akila City and the father of the Freestar Collective. Ja, ő a szabad csillag kollektíva. He was an astrophysicist who lived on Earth in a place called Wyoming. Solomon was born around the time people first started living in space. Later in life, he designed starships, and when Earth was in peril, those ships helped to save humanity by taking them to new homes in the stars. Nagy megmentő volt. Absolutely. During the Great Exodus, Solomon came to this world. He named our star Cheyenne, which was also a place on Earth, and gave Akila its name too. He and some others built the settlement that would go on to become Akila City, and his descendants still live here today. Nagyon örülök. Hogy megy a múzeum? People are proud of their history here, so we Mindenki get büszke a more visitors múltra. than I was. Nagyon jó. So it gets pretty busy here. School especially field with trips, oké. Akila City was Újság a founded over történettel, 150 150 years év. ago by Solomon Co., a scientist and explorer from Earth. Along with other settlers, Co. built the structures you see in the part of the city we call the core. Ez a core, Those proud oké. buildings still stand today. The planet was dangerous, so they built a wall around their Veszélyes settlement. fal, igen. Eventually, they ran out of space and started building outside the wall. Igen. És akkor? There were so many buildings that they had to build another larger wall, forming Igen. a second outer ring around the growing Külső city. van. Külső Of fal, course, igen. the city didn't stop growing, and before Harmadik, long, igen. the third wall, the outer wall you see today, was constructed. Okay. Today, Akila City is the proud capital of the Freestar Collective, and the Council of Governors continues to meet here when they need to. Hát fővárosnak azért elég gatya. Maradjunk annyiba. Na, hozzak neked cuccot? Kill to have. I mean, wait, not literally. Ölni tudni. Ja, jó, but nem, nem. I would pay a lot Ahogy for. is van. You see, the Co family lost a treasure trove of old historic documents ages ago. Ahogy is van. And those documents would be priceless to have here. Ahogy is van. Well, Yes. all of them were owned by our city's founder, Solomon Co. Oké. He's more than that, really. He's one of Jó, the... ezt tudom, de mi These kell? documents would be, like I said, priceless to the museum and to our guests. És honnan tudjam, hogy mi ez? Their absence pains me. Jacob Co. and I have talked at length, and his great-grandfather was Volt baj. a troubled man. Kapóval. He sold off various historic documents to cover debts. They could be anywhere. If you find any of that trove of documents, I will pay dearly for it. Értem. Véletlenszerűen It probably keresgéljek? is, but I have to try. Értem. Think of the future generations that could benefit from seeing such important history. És akkor kódokumentumokat keresgéljek. Governor's Agenda. Na, tessék. Egyet már is találtam. Na, nesze. Let me see. Minutes from Solomon Co.'s first meeting as governor of Akila. So historic. If you find anything else, 5000. please come back. Na figyelj már, van It's egy... not something I expected to hear today. Van itt egy fadarab. I assume you're somehow associated with the United Colonies? I've received some odd messages of late. Na, mi bajod az UC-vel?
Vége van a háborúnak, nyugodjál meg. Milyen üziket kapta? Hát egy kicsit össze-visszakat. Hittem, hogy csak valami hülyeség. Mindenféle hülyeség, frekvenció, operáció, genetikai jóról. Nem is akarom, és nem is vagyok felhatalmazva. Még 100 éves szarokat se. Hát akkor el lesz lopva. Te geci. Ja mi? Na, akkor most jön az, hogy... Figyelj. Megisszuk az utolsó hipolitánkat. Meg kell próbálni, muszáj. Na figyelj már, csaje! Hoztam neked könyvet. Ez nagyon fontos. De nem dead branch, te. New Atlantison baj van. Nem hiszi. Ja, ő meg leszárja, mert egy büdös kis geci. Hát ezt buktuk. És nem, és elhitte. Csak egy darab fa. Gyerekek, mekkora? Elhoztuk a fadarabot. Na! Nem hittem volna. Jól néz ki. Na, találunk rajta valami érdekességet? Mi? Na jó. Oké. Na, és van még itt valami jó pofa dolog? Amúgy. Hogy most ez... Well, that branch is the museum's property. Bring it back safe and sound. If you you ever want to learn more history, please visit. Oké. Fogok, nyugi. Ranger badge-ek. De hát ezek mit keresnek itt? Én értem, hogy múzeum, de... Haló? Damoklész kardja, el kéne lopni. Nem? És itt nincsenek kis feliratok, hogy mi micsoda? Legagyi? Hát én értem én, de hát a UC-s múzeum az jobb volt. Na mindegy is. Viszlát. Addig álljál fél lábon, amíg visszahozom azt a darab fát, az meg. Na. És akkor még mindig a kocsma, ahol nem voltunk, ugye? Amit pedig egyszer már láttam valamerre. You didn't hear this from me. But those eclectic mercenaries, the factions use them sometimes. Igen, tudjuk. Free Star Collective and use. Ezt már hallottuk. Modern city with walls. Quite a throwback, wouldn't you agree? Modern város falakkal. Milyen gagyi. If you're tired of the same routine, Enhance can make you a whole new person. Whole new person lehetek. A new face. Hopefully going to be newer soon. Welcome to Enhance, where if you can imagine it, I can make your dreams come true. So pull up a chair and let's give you a makeover. Ja, hogy itt újra tudnám csinálni magamat? These days, pull
Please. Safe as kittens. Some people Cica change their biztos. look every week and never have a problem. So the only thing holding you back is, well, you. Hát a bajosokból kiindulva én ezt azért nem erőltetem. Sok biznisz van. But not like I would on Neon or I guess even New Atlantis. I mean, Na let's máshol not több wanting lenne. new hairstyle or keep that hair on their head at all, if you know what I mean. But sometimes people want to really go for it, and those are just the best. Na jó, nem érdekel You a drop téma. by anytime. Nem érdekel a téma, megmondom őszintén. Jó. Ennél szebb már úgyse lehetek, mint most vagyok. A csöcsbe volt az a kocsma. Barakkok. Ez a Meki. There are two certainties in this universe. Death and eating at a Chunks restaurant. And to be honest, death is almost preferable. Két biztos dolog van a világban. Halál, és hogy eszel a Mekiben. Kettő közül lehet, hogy a halál jobb. Mi ez? You must fancy yourself a bounty hunter if you're coming to speak with me. If you think you can hack taking down wanted criminals for pay, the Trackers Alliance posted the mission boards like the one you'll find. Lehetek fejvadász. Boba Fett. És valami jó sztori. I've been in the game for a while. These days I'm more on the admin side of things, finding new recruits, dealing with freelancers, etc. But the wildest bounty I had was for a guy who smuggled several tons of Aurora off of Neon. I was hired by Benjamin Bayou himself. Értem. Simple, or so I thought. Tracked the mark across the settled systems, only to find out it was a diversion, and the guy was actually still on Volite Alpha. Built himself a little floating base using scrap crafts out in the deep waters. Swam out a ways to reach him without alerting him to my presence. When I found the guy, he was so blitzed on his own supply that he went willingly. Thought I was an angel, leading him to the promised land, instead of directly to the local authorities. Rogárus. Kiúszott hozzá, de úgy be volt állva, hogy magától követte. Fasza, jó sztori volt. Na, mik vagytok ti? We track down wanted criminals and the like. És hogyha én is bounty hunter vagyok? Individuals pay us to manage these jobs, and we pay members and freelancers who collect the bounties. És hogyha én is... Leave no quarter. Ha én is fejvadász vagyok, akkor hogyha bounty van rajtam, akkor az nem számít. Az úgy baszó lenne. Na, ez itt a rock. Mineral shop. Megint nem emlékszem, hogy mi kell az izéhez. Innen jöttünk a kóheritásból. Ja, hogy ez csak ilyen kis izé. Welcome to the hitching post. We just opened, so it's great to have you here. Hello, Jaden. Aims to be the best damn bar in A town. legjobb korcsma. So how can I help you? Most Yeah, nyitottatok? that's right. Been scraping together the money for months now. Hónapokig gyűjtötte rá a My zsét. girl Alejandra too, but not as much as everyone's saying. I swear half the people in the city think I'm freeloading off her, which really burns me up, you know? Anyway, that's probably more than you wanted to hear. Let me know if there's anything else you need, yeah? Jaj, lehetek végre nagy csöcsű. Hát, de nekem igazából nem is ez a bajom, Bifi, hanem hogy érted, hogy van az, hogy megcsináld az egyik frakciót, aztán átállsz a másikhoz. Ez tök hülyeség. Tehát azért vannak olyan ellentétek, érted, hogy döntsd el, ezt választottad, akkor ennyi. See for yourself.
Mit árulsz, tetya? És ezt én mondom, aki pont nem fogja kvázi újra játszani egy játékot csak azért, mert most ezt választottam, vagy azt. És mégis azt mondom, hogy tök hülyeség. Nem mondj semmit, ne spoiler, oké. De az, hogy ennyit tudok, hogy ezt meg lehet tenni. Szavasz Hassan, Mizu. Hello there. It's been a long time since I saw a new face at the hitching post. Did you just come from the spaceport? Shield System 3, Starship Engineering. Igazából akkor nem érdekes. Nem így van. Ja. Oké. Akkor örülök, ha nem így van. The Hunter. Oda kemény vagy a csém. Look who it is. How are the settled systems treating you? Make any enemies yet? Nem, még nem amúgy. Mit keresel te itt? Várok. I do a lot of that these days, but the shortest path to a goal sometimes requires patience. Néha a legrövidebb út a türelem. Igazából én barátkozok. Let's hope you stay on top then. Once you start making a real impact on the universe, there's always more and more people who end up on the losing side of your decisions. Someone always gets hurt. Mindig lesz aki rosszul jön ki a döntéseid miatt. Hát ennyire nem vagyok naív. Megpróbálom legjobbat tenni. Space is a dangerous place. Even if you just defend yourself when someone pulls a gun on you, you've ruined someone's day. Ez tény, így járt. Lett volna esze. Eventually someone will come along thinking that maybe space needs to be controlled. Előbb-utóbb jön valaki, aki majd rendet akar tenni. Ez volt az UC-be, ez van az FC-be. És mégis kitört a háború. Ez a dolgok természete. Mindenki azt hiszi, hogy jót tesz, aztán a te jód összeütközik valaki máséval. Én nem erőltetek másra semmit. Na, hát akkor valaki más fog. Pont ez a lényeg. Menj arrébb a jótevőktől. Segítség is. Egyfajta kontroll. I was in danger of waxing philosophical last time, and now I'm knee deep in it. I should stop while I'm ahead. I'll catch you around. Ez jó arc. De még remélem összefutunk egy pár százszor. Jó. Shepherd Spy-nál voltam. Na. Oké. Barakkok. Nem emlékszem, hogy merre ez az Enhancer. Merre jöttem először? Itt a Kó, oké. Ott a Forszér. Itt a könyvesbolt. Stone Root Inn, azaz. Van ajtó is valahol? Ja. Tudom, még nem telt el 24 óra. Na, de fogadó. Ja, igen, valóban. Petron. Propulsion. Petron, Particle. Jó, ne beszéltek már ilyen egyszerre. Jó. És akkor itt lehet lehet szobát bérelni.
Gondolom, csajéval itt el lehetne tölteni egy kis helyet, de nem fogok. So we're getting political now? Hopetown's not that different from Akila. Hard workers, and everyone making their own way. Hopetown majdnem ugyanilyen. Kussolj már, figyelnék! Neon viszont... But it could be so much fun. They say everything's legal on Neon. Mindent is szabad Neonon. We'll talk about it later. Fú, egy jó cyberpunk. Oda majd megyünk. One of Akila City's oldest and Proudest. establishments. What can I do for you? Legyen, csak beszélgessünk. Is an Akila City fixture. Ne ugass már, bal fülembe, te köcsög! Ezt meg lehet ütni? Na, mi ez a nagy történelem? Generációk óta. Why, the Stone Root's been around so long, it's even older than Midtown, and that's saying something. Öregebb, mint a középváros. Mindenkinek csak a örökség meg a tradíció számít. Upcsi. Check out our specials too. Az meg ez... Nekem eddig kurva csalódás ez a város. New Atlantisba az meg lépten nyomon küldik be botlottam, itt meg mindenki csak pofázik. Küldit senki nem ad. Ugyanazt a szart árulják. Hagyjatok békén. Eloise can hook you up with a drink or a room. I just help out around the place. Help around the place. Te ugattál, köcsög? Famous people visit Akila. Popping back a beer, you never know who you meet. Aquila's really the heart of the Freestar Collective. Ja, hogy ezek a specialistek akarták itt eladni magukat. Jó, kapjátok be, köcsik. Nem kelletek. Érzek egy kis backseat szagot ebbe a klipbe, de egyefene ez a határeset, ezt meg elfogadom. Budi. Néztem, nem is tudom meg, Reemen a South Park játékot, és láttam, és minden budiba szarni kell, és különböző módon. Tetszett a játék. Nem tudom, miről beszélsz, ugye? Nem mondom, hogy senki nem ad küldit, csak azt mondom, hogy ahhoz képest, hogy New Atlantisbe minden sarkon mindenki küldit adott, itt ilyen, hát ha véletlenül belebotlasz ebbe, hát ha van esetleg régi könyved, na jó. Jó, tehát itt van a könyvesbolt, azzal szembe van ez a kocsma, oké. És akkor Eastgate Core, igen, jó. Mi ez a workshop most már? Akkor nézzünk már be ide is. Konkrétan beszélgetni nem lehet. Mármint érdemi beszélgetést nem lehet velük folytatni. A legtöbbel. Na erre így csaje, megyünk mindjárt. Igazából tényleg megyünk mindjárt. Azt fogjuk most csinálni, hogy szerintem... És onnan tudjuk, hogy mennyit telt már el? Tökem emlékszik már rá, hogy mikor csináltuk. Nem érdekel. Tudom, csinálj meg a mantiszt, nyugi. Csinálom mindjárt. Azon agyalok egyébként, hogy visszamegyek a francba izére. Na, tudok eladni izét. Jó, visszamegyünk akkor New Atlantisra 2 dolog miatt. Nem tudom, még kell Leoszra mennem, ez továbbra se izé. Továbbra se tiszta. De a lényeg 2 dolog miatt, egyrészt leadjuk akkor a pletykát, másrészt visszaadjuk ezt, és harmadrészt ugye ott volt lent a
Ez. Ha jól emlékszem, akkor az a New Atlantisba, a Well-be volt az a bunkó csapos, és onnan kell Stoutot vinni majd valahova. Ja. Csak még előtte azt fogjuk csinálni. Megint rossz fele jöttem. Ashtar more aggressive at night. Hát ez nem úgy tűnt egyébként. Nobody's allowed outside the city wall. Over there. Tourist? I give them 3 minutes before the smell chases them out. Don't mind the smell. You get used to it, eventually. As long as they stay clear of Aggies, they'll be fine. Yeah? End of mooch. De itt meg most beszélgetnek arról a moochról, aki... Na jó. Ott érzek valami storyline, de egyenlőre elengedtem. Jó, akkor az lesz. Megnézem. Igen, és a könyveket az izébe raktam ki. De már beszéltem a Mr. T-tel, hagyjátok már békén, az Isten áldjon meg benneteket. Mi kell itt utólag beadni missziókat? Fasz ki van. Beszéljek még Mr. T-tel, kapja be a tökömet. Nem akarok ide költözni. Szarfészek az egész. Ja, mi? Igen, hát ezt muszáj volt megcsinálni, hát ez idézőjelben muszáj, mert ugye ahogy kvázi belépsz az be se tudsz, még be se lépsz a mi az a városba, és már ezzel fogadnak. Ezt megcsináltam, igen. Itt a doki. Igen. Jó, azt lepakoljuk. Azt akartam megnézni, hogy itt nincs is más, jó? 13 shipart, oké. Akkor... Csaje. Add el a shippartjaidat. Nem nyomok tékolt, bazd meg, csak itt. Meg nem. Nem szóltam, jó, nyugi. Okay. Time to go? Time to go. Mindjárt, Rózikám. Jó. Annyira nem intuitív, bazd meg. Annyira nem. De annyira fájóan nem intuitív ez az új, hogy fú, de szétbaszt tőle az ideg. Tehát ez, hogy... Nem. Elmondtam elégszer. Tehát ráviszed az egeret, és már az kiválasztásnak minősül, és nem. Nem. Nope. Jó. Na, hogy az van, hogy akkor elmegyünk Várj, ugye Akila City, Savannah, ez itt Coniferous Forest. De ez is Savannah volt itt a környéken, nem? Igen. Ez, hogy 0%, menj a faszomba. Coniferous Ocean és Frozen Plains, tehát itt legalább most így alsó hangon látok három biomot, de lehet, hogy van több is. Oké.
Jó, na hát majd visszajövök felfedezni, mert most ugye csomó időt elbasztam már a streamből, így is az halál előtt. Ezt majd bepótoljuk. Jó, akkor elmegyünk először a Altairra. A jó kis Altair 2-es. Outpostunkra. Konzol. Mi konzol? I have something for you when you have a moment. Mizu. What can I help you with? Yeah, take a look. Nutrient. Talk to you later. Jó. És azt akartam megnézni igazából bárhol is. Új konzolsoknak is jó legyen. Nem feltétlen értek egyet azzal, hogy erre nincs jobb megoldás. De... Oké. Én a Skyrimet konzolon játszom, kontrollerrel. És lépkedek, és meg kell nyomnom egy gombot. A konkrét kiválasztáshoz. Na mindegy. Azt mondja storage crate. Nem. Inventory. Pontjé. Storage crate. Itt viszont akkor most bajba leszek, ugye? Ott is van. Ja, nem Drakulán volt, hanem... Nem Drakulán volt, hanem... Amúgy egyébként lehet, hogy ezeket is el tudom adni. Vagy ezek nem öreg... Nem tudom elolvasni a könyveket? Még egyszer? Vagy ezt csak akkor tudom, ha nálam van? Take, inventory, sort... Mert ugye most inventory menüben vagyok, na mindjárt megnézzük. Bleak House, azt nem tudom. Frankenstein, az biztos. Az nem. Ez is. War of the Worlds, ja nem Drakulán volt, hanem Frankenstein. De láttam valahol egy Drakulát, csak már nem hoztam el, bassza meg. Jó. Igen, jó, tehát így el tudom mosni. But jokes fell off, this become a cult. De ezt nem tudjuk, hogy mikori. Big House. Charles Dickens, oké. Köszi. Ja, várjál. Akartam. Walt Whitman. Oké, ez jöhet. Light of Stars, igen, erre is emlékszem, hogy ez egy izé.
Because ez Dickens, ezt elrakjuk. Frankenstein, jó. Omega. Camille Flammarion. Barbarous age preceding the Constitution of the United States of Europe. Jó. Hát még az Inspect menünél majd hátha, még reménykedem. Még egy ötletem van rá. De aztán lehet, hogy tényleg kamu. Jó eredete. Oké, Pickwick Papers. Charles Dickens. Látszik, hogy nem vagyok egy nagy Dickens ismerő. Pickwick meg Blake House, oké, War of the Worlds, oké. Ja, ez meg már újkori. Oké, akkor az Orchid Merchant se kell. Ja, ezt nem is olvastam tényleg. Zeflex Laser Brand. Az Dickens, igen. Oké. Jó. Azt mondja, hogy akkor... Mondja, ez se kell, ez se kell. Ez se kell. Ez se kell, ez se kell, ez se kell, se kell. Oké. Itt most nem is nagyon van már helyem, ugye? Mindent is telepakoltam szerintem. Aha, még ércnek van helyem. Hát, ja. És akkor ugye, hogy volt, hogy elvileg ha itt azt mondom, hogy transfer, és frontje, és resources, és take, ugye? Akkor bepakol, nagyon jó. Ja, basszus, de ha már itt vagyok. Figyelj csak, azt mondja, hogy Solar Wind, Storage, Builder, Structure, Along the Watchtower.
Cargolink Intersystem. Húsz vas, 12 minium, 3 gócs és 1 relé. Tehát igazából az a baj ezzel a verzióval, amit most csináltam, hogy így kergethetem a cuccokat, mert nincs olyan, hogy mindent lássak, vagy van olyan, hogy mindent lássak? Nincs, mi? Tehát mindent tudok használni, de nincs olyan, hogy valahova így belépek, hogy transfer, és akkor lássam az összeset, ja. Tehát így egyesével kell szarozni. Hát akkor ezt elkúrtuk. Akkor ezt elkúrtam, mert ugye most ész nélkül dobáltam mindent mindenhova. Tehát azt lehet csinálni, amit Biffy elbackseatelt a múltkor. De figyelj már, ha egymástól messze vannak, akkor is össze tudom őket kötni. Ugyanúgy 73-75. 74-75. Mert el kéne vinnem anyagokat innen. Máshova. Na jó, de most figyelj már, itt van ez a warehouse small, meg itt van ez a warehouse small. Akkor rossz gombot nyomtam. Azt mondom, hogy link. Igen. És össze akarom. Already connected. De össze van. Already connected, látod? Tehát ez a két warehouse small össze van kötve. De ettől még tök más van benne. Tehát nem kezeli egybe. Értem, csak arról volt szó, hogy akkor egybe kezeli a dolgokat. Vagy akkor félreértettem, amit mondtál a múltkor. Igenis, meg nem is. Oké. Amit mondtam, az igaz. Bizonyos szemszögből. Bizonyos szemszögből. Darth Vader már nem az apád. Inkább gép már, mint ember. Na jó. Tehát a lényeg, amit utálok a játékban, hogy akkor most még egyszer ide jövünk és megpróbáljuk megjegyezni, hogy 20 vas, 12 alu, 3 reaktív gócs, gauge és 1 com relay. Nope, nem fog menni. Odáig talán megy, hogy 20 vas, 12 alu. Alu. 9. Vas. 4. Jó. Oké. Storage-be vagy warehouse-ba nem lehet anyagot tárolni, ha jól emlékszem. Igen, tehát ennyiből még mindig... de ez a szopás bassza meg. Az oké, hogy van input és hogy ahonnan ahova, de tök mindegy, most egyiknél se látom mind a kettőt. Tehát engem az érdekelt volna, hogy úgy összekötni, hogy csak az egyiket kelljen néznem, és lássam, hogy mi van mind a kettőbe. Érted? Hogy kvázi mintha egy nagy raktár lett volna. Én most arra próbáltam
megoldást találni. Na, itt viszont minden is lehet. Alumínium nincs, iron nincs. Mi van? Jó. Alumínium nincs. Azt értettem, úgy értem, amit mondtál, hogy úgy össze van linkelve, hogyha elkezdek bele pakolni az egyikbe, akkor, és ha túlcsordul, akkor átmegy a másikba. Csak azt hittem, hogy akkor egybe is látom őket. Vagy abban reménykedtem. Jó, azt mondja, hogy resources. Vas 3. Jó, alu nem volt. Az a izé kellett, az a valamilyen gauge, de már most elfelejtettem. Betűs volt. Mindegy, majd megnézem újra. Jó. Jó. Oké, akkor ezt megnéztem, azt megnéztem. Storage. Ez a reaktív, tudtam én. Abból kellett sok, ugye? Igen. Bazd meg! Hogy nem? Rosszul gondolom? Mindjárt rám száll egy űrhajó. Nem akarok meghalni, nem akarok meghalni, nem akarok meghalni. Csaja túlélte? Esküszöm, elbaszta a szenzimet ez a játék. És bazd meg más. Más a szenzi, hallod? Ez a baj, bazd meg. Mitől más a szenzi? És hogy állítom azt a szenzit? Tudtam én, hogy valami furcsa. Look szenzi, aim szenzi. Mouse look szenzi. De az a... igen, jó, oké. Nem, ez a nagy, amikor kint vagyok. Tehát egy jó 20, nem tudom, 20-30%-kal tovább fordul külső nézetbe, mint belsőbe. Mi? Ki csinál ilyet? Tudtam, hogy valami furcsa. És melyiken állítsak? A mouse lookon, vagy az általános lookon? Az a baj, hogy hiába, mert jó, szerintem ez el van basszó, úgy unblock. Igen, ez meg most túl kicsi lett.
tehát ez az, jó. Bocsánat, hogy most ezzel baszom a streamet, csak most ez így hirtelen nagyon, nagyon megzavart. Hát, bazd meg. Hát de bazd meg. Én is túlélem. Ja, hogy hiába szállna rám a hajó? Nincs megcsinálva, hogy agyon basz a gecibe? Most nagyon szomorú vagyok ez miatt. Jó. Tehát az a százalék, az az aim százalék, az legalább akkor valóban százalék, tehát az a Luke-nak a százaléka nagyjából, ha jól érzékelem. Igen. Látványra nem bántál. Ez nagyon durva. De az a controller sense? Megpróbáljuk lejjebb venni a controller sense-it. Luke, aim, controller, look. Hát ha. Nem. Na jó, hát akkor így jártunk. Azt mondja, hogy itt mi van? $27. Mennyi van már nálam? 7, akkor 13 kell még, abból meg 3. Jó. És mi a faszon kellett még hozzá? Nem emlékszem. Jó, akkor ezek szerint maradt még alu a izébe. A hajóba, az lehet. A 3 reaktív kurva anyja kell, ó bassza meg, és a komriléből kell egy. Oké.
Hogy drága Skyrim, amikor egy ládába vazd meg pakoltál, amit akartál, mert értették a játékba, hogy nem az a lényeg, hogy fú, most ez ekkora láda, meg akkora, hanem hogy tudjál csinálni valahova egy slasht és kész, bazd meg. Istenem. Ebből kell még 2. Na várjál már most, comrelay. Az meg is csak jól éreztem, amikor ott ugrálni akartam, hogy megnőtt a szenzim. Comrelay-ből kell 1. Ja. Oké, azt mondja, hogy 9, 1, 4, jó, azt leszarom. Még 3 minium, és az a minium az még akkor a hajón van a többi. Jó. Azt nem is kellett volna kiszedni, mert szerintem a hajóban van 12-s. Jó. Lifting off right away, or do you need a little bit of time? Azt majd én tudom. Bazd meg, hát itt van. Mi? Itt látom egybe, vagy ez nem, ez csak a izén, mi? Ja igen, mert ez csak a... Aha, ez csak a storage linkem. Jó, sorry. Ja, ez nem minden máson. Kár érte. Ha már van linkem. És egyébként... Ja igen, ezt már beszéltük, hogy hiány. Vagy várjál? Ha azt összelinkelném, úgysem működne? Nem valószínű. Na jó. Ugye? Igen, itt volt a többi. Ha. Jó. Ezek most elférnek. És akkor visszamegyünk, hány óra? 2. Jó, még visszamegyünk New Atlantisra. Nem látod ott se az összet. Azon agyaltam, hogyha mindent összelinkelnék a storage linkkel, akkor működhetne, de nem, mert ugye néztük eddig is, hogy jó, hát kipróbálom, de nem valószínű. Mert ugye azt néztük, hogy nem vonja össze attól még a dolgokat. Azt mondja, hogy... Ja, hogy ennek nincs is linkje. Oké. Mindegy. Itt nézzük meg azt, hogy... Menj már innen, csaj az Isten! Output link. Not allowed in this... Ja, hogy oda. Oké. Oda output linkeltünk egyet. Várja, ez most átbaszott oda mindent. Az úgy megvan? Jó, de nem olvasom a backseat-edet. Vágom, hogy output link, de nem volt tele.
Tehát érted, attól még nem kellett volna egyből mindent átpakolni ide. És ez most hogy lett túlterhelve? Ja, na mindegy, szarni bele. Let's go, Barbie. Áj, de kurvára idegesít, én jobban szeretek TPS-ben szaladgálni itt, hogy jobban lássam a környéket. Olyan idegesítő, bazd meg. Na, ennek majd utána olvasok Google-n, hogy én vagyok a hülye, vagy tényleg nem lehet ezt külön állítani, hogy más legyen a szenzi. Szavasz, Rózi. Előbb is 46 volt, ja, nem működik. Jó, na mindegy, a lényeg, hogy megvan minden, ami kell. Nem az a baj, nem a logikával van a baj, hanem azzal, hogy így túl van oszva. Bocsánat, tehát ha már van ilyen, hogy storage link, ami összeköti a hajót a izével, akkor nem lehetett volna úgy megcsinálni, hogy tényleg akkor, mert amikor építesz, ugye egy adott outposton, akkor nem számít, hogy ebbe a ládában van, abba a ládában, abba a ládában. Akkor ha már van egy ilyen storage link, ami összeköt a hajóval, akkor nem lehetett volna ezt megcsinálni, hogy az ugyanúgy működjön, hogy az outpost minden storage-ából lehessen a hajóba pakolászni, érted? Hát ez meg a másik, hogy filterezni azt úgy tudsz, hogy különböző storage típusok vannak. De igen, tehát egyébként meg belehűlnél, hogy akkor tényleg nekiállnál, és akkor... De nem, tényleg az a vicc, hogy 151 kisláda, és egy olyan böszme nagy kocka, az meg 75. Ez a fasság. Miért csak hajókra lehet nagy storage-et csinálni? De hát neked van igazad, egyszerűen így lett kitalálva a játék. Csináljál böszme nagy tartályhajót. Vagy konténerhajót. És hordjad magaddal a cuccaidat mindenhova. Szerintem ez is gyorsabb lett. Nem? Hát ezt mondom, igen. Hogy úgy nem tudsz filterezni, mert akkor egyesével kéne pakolni, szóval, hogy jó, akkor az alumíniumot mindig ide rakom, és akkor szaladgálnál az meg sorba. Na. Azt csinálom most, tudom is mit csinálunk. Volával nem akarok beszélgetni, azt igen, azt akarom majd vinni. Meg le kell menni a Well-ba, Yumival se akarom beszélgetni. Igen, összelinkelni 1000 helyet, az kész. Vagy 1000 storage-ot, és akkor
De nem kell, hogy... Tehát pont az a lényeg, hogy ha már nem lehet válogatni, hanem az, hogy linkeljek össze 1000 storage-t, és lássam egybe az összes cuccot, ami azokban van. Mert ugye tényleg Skyrimbe csináltál a házadba egy ládát, az kész. És abba mindent bele tudtál pakolni. És nem kellett cipelned a dolgokat. Jó, itt igen, itt valóban tényleg ez van, ugye, hogy... De akkor miért ide szállít le a kék jel, hogyha a kék jel azt jelentette, hogy menjek el a kibaszott kurva metróval a másik helyre? Na. Ez az, ide akartam én. Egyébként ez meg most egy kicsit még kevés is lett. Ja, tehát ő nem állított el a izét, hanem csak most tudatosult bennem, hogy el van baszva izé. Most nem jó. Csokkolom, hoztam news-t. Jó éjszakát, cső. Bizony. Na, Akila City. Bizony. I'm surprised that branch has any customers left the number of times it's been held up. But I thought the Rangers had finally managed to get a handle on it. I heard there was a standoff. That true? Persze. I hear the robbers are provided free of charge. All part of the service. What happened to the robbers? The Shaw gang? Én voltam az. You did what? I mean, you're well spoken, but a hostage negotiator? Ez vagyok én. I'll do some research and make sure that checks out. These things are often messy. Any customers or Galbank staff get hurt? Nope. That's really good news. Usually, well, it's a different kind of story. You were there. You were involved in resolving it. Any comment on the Freestar Rangers? Having another high-profile robbery in their own backyard is a bit of a black eye. Yep. Na, mit mondjuk nekik? Ez most meg mintha így viszont lassabb lenne. Huh. That's really good to know. Figyeltek, nem olyan rosszak. Fire up public outrage and appetite. Thanks for the interview. And take this. 900! Anyád, hát ezért kár volt idejönni. Jó. Akkor azt mondja, hogy nem érdekel, nem érdekel, nem érdekel, ez érdekel. Lemegyünk a Vellbe. Ja, de várjál már. Hol a... Show all targets. Jó.
Nem szeretem ezt az all targets. Active targets. Oké, az viszont azt jelenti, hogy tudok többet kiválasztani valahogy, csak még nem jöttem rá. Active target. Nem shift. Nem control. Akkor fogalmam sincs, hogy kéne többet kiválasztani. Na mindegy. Olyan jó, hogy el akar vinni a... Miért akar elvinni a vonatállomásra, amikor elvileg itt van a parkban a csávó? Eddig is itt volt, csak én nem szaladtam bele. Neuroamp. Ez lesz a varázslat a játékba? Nem. Power your mind to improve aspects of everyday life. Masszív gála lesz, vagy volt, bocsánat. Neonba. Arboron. Weapons manufacturer. Okay, Brown. Household robot. Astroneering. Ja tényleg, aha, űrhajók. Ha már a másikok elég szarok voltak, vagy legalábbis nem tetszett. Nézzük ezt is. Hát a Tranquility-t ezt megismerjük. És milyen jobb van? Secretariat position. Hát már voltam, dolgoztam. A Marson, ugye? Nem most olvastam el. Typing and File Management. Hát közepes vagyok. Masters vagyok. Criminal Activity? Nem, sose. Oké. Na.
Szóval, hogy menjek el a... mi az vonattal, miközben itt van előttem a parkba, a csávóba, az meg hát mindig is itt volt. Milyen... Na mindegy is. Utasság ez. Ja, már túl is szaladtam. Na, nesze itt a fadarabod. Vissza kell adni. Yes, of course. I'll see that it is returned to her in one piece. Well, perhaps minus a few shavings. Picit megkapirgáljuk. Na I just mindegy need is. a moment to analyze this and synthesize an audio response to our friend here. Right, so we'll feed in a sample. Now the program will incorporate the genetic and chemical makeup of the sample, extrapolating the size and structure of the original tree. Esküszöm, most már én is hallom. So, complete accuracy is impossible, but I'm hoping it's enough. And there it is. Our best hope for a positive solution to this mess. Most már én is hallom, hogy rezonál a fa, vagy csak beképzelem? So, we now have a simulated Simulált response to our tree. response. All that's left is to play it. Hogy? An excellent question. I have Magam se been tudom. wondering myself. I've been forced to listen to this SSNN kiosk chatter incessantly this entire time. I think it could be put to better use. Meghekkeljük a We don't kioszkot. have time to go through the proper channels, but if you can find a terminal and get this uploaded into their system, it might do the trick. Remélem összed az egész bolygó. Honnan van medicine, arra nem emlékszem, de van, az a lényeg. You're right. There's a chance that there could be some minor adverse side effects, but none would be life-threatening. Nem lesz életveszélyes. Nem. Long enough to cause any major or permanent damage to humans or other organic life. And aside from that, if we don't calm this tree down soon, well, I fear that the vibrations it's emitting will eventually reach such strength it could severely damage our Ha internal nem csináljuk, organs. akkor meg maga a fa fog kinyírni minket. És ha nem működik, I fear all this hard work will be for naught. hát akkor I would hate to hiába see volt this az take egész. around, but we may be out of options. Akkor ki kell vágni. Na jó, I megoldom. have no doubt that you Megoldom. Gyere ide. Mark my words. Someday I'll be running the Office of Interstellar Affairs. Chief Diplomat Yassine runs a tight ship at the Office of Interstellar Affairs. Okay. A mere 2 years ago, amidst disappointing sales and a massive recall, the embattled Star Yard Nem ez kell nekem? SSN-en lófasz. Mi van? A csömbbe van az Eleos egyébként. Xilbe. Oké. Hát az még odébb lesz. Na. Ez az ilyen terminálja, jó? Tehát nem az kioszkba kell, hanem terminálba. És akkor most igazából vissza kéne gondolom mennem az SSN-be, csak mindig kibaszott metróztatni akar. I feel... Wow, you look completely different.
Kicsit átklippeltünk azon a fán. Nyugi. Tényleg? Ezzel már beszélgettünk? Ez a kis pöcs volt, nem? Hoppá. We're close to the action here in New Atlantis. Prime position to report on the big stories that affect the United Colonies. Ez annyira nem volt bonyolult. És megint be van akadva a fejünk oldalra. Gyönyörű, gyönyörű a játék. You're listening to SSNN. Megcsináltuk. Már csökken a vibráció. Lenyugszik a fa. Az entek nem mennek háborúba. Nem, ez nem volt. És akkor most? Nem tudom. Anyád. Ja, mi? Fogalmunk sincs, hogy mi volt ez. Akkor ez vége? Ez vagyok én, megmentem a fákat. Adjál pénzt. New Atlantis minden lakója. Hálás nekem, bár nem tud róla. Kész, vége? Ennyi? Megoldottuk? Még mindig nincs vége. Vagy lentebb rakja? Aha, lentebb rakta. Ja, hogy itt az a sorrend van, amiben kaptam a küldiket, nem az, ahogy megcsináltam. Esküszöm, olyan, mintha itt most kisebb lenne az egész enzi. Na, akkor megyünk a Velbe. Utcasér. Hol lehetett a Velbe menni? Valami lift kellett, ugye? Na, hozok még egy sört. Csaja ugrál itt belém? Hát. Una kocsma. Na szavasz, köcsög! Igen. Igen, kurva stoutod. Mi volt ez? Stout, Jake Stout.
Szívesen. Bunkó. Got pilot exams coming up. I've been studying so hard. I haven't seen the sunset in Ja, ez a days. bunkó. Ezt akartam megvenni. Was your last week. Ennyi? Beat it. Meg kellett volna venni. Az a baj, hogy lecsuknak érte. Come on, man. Just one beer for your best bud, yeah? What do you want? I'm very busy, as you can tell. Azon már túl vagyunk sajnos. Akkor lett volna jó, ha meg lehet verni ezt a bunkót. Jó. Ja, igen. Oké. Igazából akkor ennyi, nem? A fogalmam sincs, hogy ezt hova kellett vinni. Az. Nem adom. Spaceport. Dawn's Roost has the best food in the settled systems. Értem. Jobb. Na. Azt mondja, hogy Sandra Fulton. Hol volt? Ja, az marsos volt. Ja, tényleg emlékszem a Démoszos choice-i. Mi volt még marsos? Vasat nem viszünk, fent a kamionokét. Igen, az a izé, az is a izé. Jó. Akkor visszamegyek még a Crete-re, igen. Beszéljek ezzel a hülye Rivkával? Ez is a Marson volt, ugye? Ja. Jó, bazd meg, beszélünk Rivkával, pedig már untam a marsi bányászokat. Nem vagyok én Arnold Schwarzenegger a Total Recall-ból, vazze. Oh, Sidonia. Check your suit seals. Martian dust gets everywhere. Utálom a hamokat, ugye? Mi? Minek mászott fel olyan magasra? You look like you need a hug. I like hugs. Not from strangers. This life ain't. Ó, öcsém. Ja, hogy ez itt alszik. Hány óra van? 9 van. Ma alszik.
Na, ébredjél föl. Money. Since you helped us out with the equipment and all, I was wondering if I could talk to you. Na, ne köhögjél már rám, bazd meg, valami kezed a szád elé, vagy zsebkendő. Ját. Ki vagy te? Nem is ismerlek. Hát talán előbb bemutatkoznál, vagy valami. Elég szarul nézel ki. Not, but I can't afford to go get it looked at. I know. I wish it were that easy. Menjél. Actually, maybe this is wrong. You're a total stranger. Forget I said anything. Pontosan. Így. Bad? Well, it's clear you want to help. Maybe I can trust you. See, I'd like to go to Reliant Medical for treatment, but my father, Nathan, is an executive with the Reliant. Igen, és? I came to Sidonia to escape him. Ja, hogy megszökjön, Nathan értem. is not a good man. Not to me. Nem túl jó And I did ember. something Apu. terrible to him, so now he Ezért is csúnya dolgokat searching csinált. far and wide for me. He has connections with doctors throughout the settled Aha. systems. I don't know Értem, which és ones I ezért can nem mersz trust, and Tokihoz menni. it won't end well for me if they snitch to him. Mi történt a faterral? Rosszabb, mint gondolnád? Oké. Nem csak elszöktem, hanem kiütöttem a picsába és elloptam a hajóját. Trust me, it was warranted at the time. After I ditched it above Akila, I bounced around the settled systems until I landed here. Kilába dobtam el a It's the hajót. last place I thought he'd find me. Aha. But all that changes if I pop up in the Reliant database. De meg fog találni, He'll hogyha know I've been a Sidonia, föltűnök a and he'll adatbázisba. never stop looking for me. Last I heard, he no longer cares for Már my nem safety. érdekli a biztonságom, He se only csak wants bosszút akar revenge. állni. I have little doubt he would throw me in jail for as long as possible. Tutyiba dugna, vagy még rosszabb. Na jó, ez nem áll össze, ez nem a faterje lesz. After my mother died in an Talán accident, anya meghalt. he changed. Változott. He became obsessed with my protection, but he Szállottan never listened to what védelmezni that was akart. doing to me. It got worse and worse. Még rosszabbra. First it was no traveling in ships Nem without lehetett. one of his pilots. Then no Nem parties, no utazhattam, drinking, nem no living the buli, house. I obeyed. pára. But he didn't Házat se trust hagyhattam el. So he started monitoring Utána everything. megfigyelés. It became so bad. He once locked me in my room for 2 2 napra days bezárt. after an argument. Can you believe that? A prisoner in my own home. Every day there was yelling, lack of freedom, threats. I had to escape my prison. Meg kellett szoktam Even szöknem, now, I am de még proud. így is csapdában vagyok. És erre ez a megoldásod, hozok neki gyógyszert, vagy valami? It's De a hát risk rosszabb, I ha have nem to mész, de hát meg kell Yes, my kockáztatni. condition is getting worse, but there's a chance it will clear up on its own. De hát ha elmúlik, ugye? Reminds me, well, I know my father, and I Ha fear megtalál, for a my bajba safety. leszek. És That ez is biztos. a definite. Menjek el apuhoz, oké. Trevor tells me you're skilled in dealing with people. Dealing Maybe with, you ugye? could try to reason with my father, or maybe scare him into backing off. But you should know, he has powerful and dangerous Dangerous friends, friends. so you must be careful. Befolyásos If it barátaink works, vannak, I'll ugye? be free. If not, well, at least he still won't know where to find me. Műkszik. Rendben, ha nem, akkor sem. Oké, csak éppen Dokira sincs pénzed, azt mondtad. Én meg segítsek.
De miért? Még valami, mit tudnom kéne? Nem volt mindig ilyen hülye. It wasn't until Mielőtt anyu meghalt. after my mother died that he changed. Akkor változott. Grew Akkor anyu angry, meghalt. dangerous. He was Nem no volt longer már himself. önmaga. You could try mentioning her by name. Belinda, oké. He misses her greatly. Thinking about her tends to calm him down. Rá gondoltam, It's kicsit worth a lenyugszik. Oké. Ja, It na just so van. happens there's a conference he goes to on Neon Neon. around this time of year. He always stays at Hotel Volai. Jó, hát nagyon lassú, hogy is He megyünk sees Neonra. visitors he doesn't know, but maybe he'll talk if you tell him you're there on my Haj, bocsánat. It's risky, but maybe he'll listen if he knows you mean him no harm. I've got it. Bring him a bottle of his favorite whiskey. Red Harvest. Red Harvest Reserve Whisky-t kell vinni. Say it's a peace offering from me. That whiskey is exceedingly rare. I'm sure it will pique his interest enough to hear what you have to say. De az... Aha, Red Harvest, mert van olyan kenyerünk. Oké, értem. Biztos nincs más megoldás? Getting him to listen to you is the key here. And what I've told you is the surest way I can think of. There was a time he had a falling out with his brother, and that whiskey did the trick to bring them back together. With that gift, he will know I am sincere. Amikor a bátyja összeveszett, akkor is ez a whisky segített. Oké. As much as possible, yes. És ha segítek, akkor nem lesz megint balhé. Nem, próbáljuk rendbe tenni. Majd elmegyünk terápiára, ugye? You discover it is irreparable. At least you could put the fear of God in him, and that should deter him from taking further Vagy action. rájeztünk, fasza. Idegesítően rgeti a R betűket. Na jó. Good luck. You can check with Jack at the Broken Spear for the whiskey. He may have some or know where to get it. And thank you so much for trying to help me. Din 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 din. Jó, azt mondja, hogy Red Harvest Reserve. Igen, mert van Red Harvest lentilem, meg rájom, meg kenyerem. Búza kenyér, meg fehér kenyér. Ez a Jack, ez a Jake akar lenni? Nem. Vagy igen, vagy nem. Én nem, de... Ja, de csak mert... Go to Mars, they said. The pay is great. Ja, mit? Okay. Itt Szidónián is volt valami trader amúgy. De mindegy, igazából most nem kell semmi. Áú! Beütettem a buksimat. Ja, ez nem az, jó, akkor ez nem a... Ja, hülye vagyok, a Jake az a Velbe volt, oké. Ez a Fast Travel megzavart. Na cső. Szeretnék inni Red Harvest Whisky-t. De tudok simán venni. I am, but you don't look like the type that could afford it.
Ja, már reserve, az meg nem reserve. Governor Hearst. Csak kiállításra. Seems like a waste, but whatever. He paid up. Steel, nem akarok stealni, adják. Mennyire drága ez? Fogalmat sincs. This whiskey was aged in barrels buried in Martian soil, which leached into it. Given the whiskey, its distinct red. Ja, hogy marsi földben érlelt. The exact process was lost. Már nem is tudják, hogy csinálták. Úgyhogy véges. Véges mennyiség van már. 15 000, ez nem olyan sok. És hogy lehetne még szerezni? Hát tőlem nem. Ő biztos nem fogja elvenni. Ha nem lopod, meg ne csináld. Megpróbáljuk meg persuade-elni? Nem mit tudom persuade-et, de hát... Said that already. I'm not buying it. Miért nem? I do have a soft spot for that girl. Aha. Beteg. Why didn't you say so? I know Rivka's story. Will this really help her? Persze. I do believe you, but you realize what kind of a bind this puts me in, right? Hát persze, de hát így érte. I'll do this as a favor for Rivka. She's been through a lot. Yeah. I only charge you what I paid for the whiskey years ago. Pay me that, and it's yours. Na, 600-ért. 600-et megér. Nem passzol át. Megoldjuk, nyugodj meg. Nem. Nem fogom neked adni, csaja. Megígyük véletlenül? Menő lenne, mi? Egyáltalán ide rakta? Nem, jó, akkor erre figyeltek. Figyeltek, hogy izé legyen. Igen. Figyeltek rá, hogy küldi item legyen. Na, és akkor ezt hova kéne vinni? Ja, ezt Neonra kell. Jó, akkor Neonra most már több minden miatt is kell menni. Viszont letett a 24 óra, tehát visszamehetünk a csajéhoz a izéhez. Jó, de akkor még elmegyünk először, ezt leadjuk a piát Sandrának. És akkor utána visszamehetünk a... Utána visszamehetünk akkor Akilába. Megnézni, hogy mennyit kapunk a könyvekért, ugye még azt is meg akartam nézni. Launchpad. Mi van? Hol a hajóm? Ja. Mi? Miért vagyok ilyen messze a hajómtól? Landing areába kell. Launchpad az volt, ahol elkaptam a köcsögöt. Na jó, ezt most akkor nem értem. Ja, mert lehet, hogy egyszer itt leszálltam. Oké, sorry vagyok.
Hazardous, seek shelter in a sweet protection engaged. Nem értem. Ja, hogy már izé van? Homokvihar, vagy mi? Na jó. Protection region. Beszállunk. Még ezt megcsináljuk, ezt a pár dolgot, aztán végig is szerintem. Arra. Jó. Hol? Mi van? Na várjál meg. Ja, hogy pont a Mars másik oldalán van. Hogy volt a... Nem ez volt a scan? Mi a scan? Nem ez a target. Ja, F. Hoppá. Tényleg nem értem ezt a játékot ilyenkor. Akkor most hova kell mennem? Lehet tudni? Berepülünk.
Vörös vezér. Azt nem értem. De múltkor meg tudtuk találni a... Ilyen csak... Aha, de most... Oké. Be kellett targetelni. We have a clean dock, right on the money. That was a pleasant change of scenery. Ez. Nem erőltetném ezt a dolgot. Uncsi helyez. Deimos builds some of the toughest ships in the settled systems. That's probably why the UC Navy continues to contract with them to this day. Hát pedig elég gagyi hajókat Deimos árulnak. has every type of ship you need. Itt a piád. Yes, thank you so much. Kapok egy ingyen hajót? And just so you know, I definitely will not be drinking this on the job. Persze, hogy nem. Persze. 2500. Nem rossz. Nem rossz egy üveg sörért. Mission updated. Jó. És akkor ez most azt tudja, hogy melyik volt. Taste of oké. Na, ez is megvolt, még sincs este. Gyerekek, legalább csökkentjük itt a dolgokat. Jó. Ja, Mr. Tate-tel akkor beszélünk úgy is, hogy az küldetés. Meg. De amikor én beszéltem vele, akkor kurva szóval nem mondta, hogy segítsek jótékonykodni. Jó. Beszélünk az astákról. Oké. Welcome to Deimos. Jobb. Galaxis. Vissza Cheyenne-be. Ja, várja már, hülye vagyok, előbb elmegyünk Narion. Narion? Narion? Nem Narion. De Narion. Narion. Itt. Jó. Establish a cargo. De elvileg nem kéne építenem, mert itt volt egy ilyen cargolink terminál, de ha jól rémlik, akkor a múltkor az nem működött rendesen, vagy nem úgy működött. Jó fele jövök? Szóval, mi van?
Erre is, meg erre is az van? Ja, hogy ja, mert ott az outpostom. Tehát elvileg az outpostból is meg tudnám csinálni, de akkor elvileg itt is meg tudom csinálni, akkor nem kell az outpost hozzá. Mert ugye ott csináltam egy... Ja, hogy menjek űrhajóval? Ja, nem szóltam. Nem lehetett volna közelebb leszállni? Na jó, én ezt most nem értem. De akartam egyből leszállni, nem? Azt hiszem, hogy mivel nem ott szálltam le, hanem oda rakott be, ahol először leszálltam, és akkor ez most így okos. Mindenki... Itt mióta van? 18% volt. Excuse me. Jó, excuse-olok. Nyugodjál meg. Nyugodj meg, attól megnyugszol. Oké. És akkor itt van egy külön terminál. Nagyon jó. De nem tudom aktiválni. Haló? Jó, akkor jól emlékszem én, hogy volt ezzel baj. Cargo link is not currently. Tudom, most akarnám aktiválni, bazd meg. Tehát itt tudom aktiválni, akkor mégiscsak építenem kell egy outpostot? Nem tudok mást. Próbáljuk. Jaj, csak itt nem tudok építeni, mert még pöcs vagyok hozzá. Mert ahhoz, pedig ahhoz képest, hogy 25 fok van, meg 10, tehát ez nem kéne, hogy extrém legyen. Nem értem, mi történik. Ja nem, hülye vagyok, hát itt tudtam autóztat építeni. Jaj! Beleszaladtam itt a csúnyákba. Mi ez? Ennyire jön utánam, vagy mi? Az Isten áldjon már meg. Oh, please don't tell me you're going to eat that. Rohadtul nem értem, mi történik, megmondom őszintén. Miért van 1000 méterre a hajóm? Miért az az aktív küldetés? Egyszerűen nem, bazd meg, nem értem. Nem, nincs ez kiválasztva.
Ez van kiválasztva, bazd meg a büdös kurva anyád. Á, bocsánat. Na jó. Azt mondja, hogy ha már csinálunk outpostot, akkor olyan helyre kéne, ahol legalább valamit tudunk. Például vazsat. Olyan helyre kéne rakni, ahol valamit tudunk bányászni is. És nem. Szarni bele? Úgyse fogok ezzel foglalkozni. Na jó. Akkor rakjuk le ide. Jó. Szeretnék rakni egy intersystem cargo linket. Jó. Viszont ennek kellett valami lófüty. Ja igen, és ez azért szopás. Mert ennek kell hélium, vagy mi? Öcsöm. Igen. Hoznom kéne hozzá a héliumot is, hogy beaktiváljam. Más áram kell ehhez amúgy. Nem. Ja. Oké. De nem rakja be az available outpostba a másikat. Menj már innen, csaje! Jó. Ezt elfelejtettem, igen, hogy ez így hülyeség. Ezt nem így kellett volna csinálni, hanem keresni egy bolygót itt ebben a rendszerben, ahol van benzin. Már elfelejtettem. Ezt úgy kell csinálni, mert nem tudok. Hát illetve azt tudom, hogy tudok hélium 3-at idehozni. Ja, jó, oké. Vágom. Ja, de ott van a benzin, oké. Hát azt basztam el. Simán a Vectoráról lehetne benzint exportálni.
Nem baj, na majd legalább kipróbálom azt a izét akkor, hogy... Itt? Ó, visszakaptam majd a cuccot. Vissza kellett. Hát kurvára nem kaptam vissza. Ezen teljesen meg van hűlve ez a játék most. Basszom már meg. Jó, tehát 2 zero van, meg 2 berillium, és akkor tudok kargonket csinálni, és akkor másik helyről tudok. Jó, oké, értem. Na jó, akkor ezt a részét elengedtük. És azt is értem, hogy a másiknál azért nem engedi, mert ugye az izét tudna csak. Mert ez nem... Jó, oké, megvan. Mert csak systemen belüli a másik. Befogtam. Nehezen leesett. Jó, akkor az van, hogy megyünk a... ide. Recycled air. This is Freestar Space. Just isn't the same as the Please real hold your thing. current speed and heading while we scan you for contraband. And that's it. Enjoy that Akila City air. Ajaj. Megkeresünk akkor Mr. T-et. I picked up something you might be interested in. Mit van, csaja? I'm listening. I thought you'd never ask. Toxin Bye Leaf. for now. Okay. Milyen sokan lettek itt hirtelen? Akkor nem voltak még ennyien. A csőgenyó. If you are ever looking to buy property, my man Nem. in the core has been approved by both the mayor and the historian. Nice to meet you, goodbye. Not strictly necessary, but it means you can buy it with a clean conscience. Wait, before you go, my instinct Mi van? is you're a person who knows how to work with their hands, or in this case, heavy equipment. Heavy equipment. Are you familiar with mining lasers? Honnan tudtad? Nem tudom, hogy megsértődjek, vagy My first wife's büszkedjek rá. family were all miners. Powerful hands and arms, like you. There are so many in the stretch, living in terrible conditions. Ja, a 8 azt The kemény. Low House and I are working together to make cheap, affordable housing. But the land we want to build on has hard stone that needs to be cleared. Akkor a kislány meg a anyuka beszélgetéséből kaptam ezt az elvileg. Jó. Tényleg segíteni akarsz, vagy csak... When I came to Akila City, I had nothing.
I lived in those hovels like the rest. Ages ago, the Low House helped me, and I would help in return. Tényleg True, segítem I akkor. will charge rent, but only as much as I must. De csak pici bérleti díj lesz. Oké, bazd meg, elhiszem. And it truly is the best cause. Once you clear the land, we'll be one step closer to changing some lives for the better. Ja. Hát bányászni ezt jól tudunk. Ja, mert itt volt a család. Oké. Menjünk vissza a bátyjához. Buppopara. A pleasure to see you again. I don't suppose this time you're here to buy property. Nem. Marvelous. One step closer. I can't wait to tell Miss Wolf. I know it's not Miss much, Wolf. but this is well earned. Mennyi az annyi? 3003. Megérte ezért. Pár másodperces melóért. Lesz zone. És akkor ez game over? Ennyi volt? Köszönjük. Elég? Oké. Még kell egyből bele is beszélni. De hogy beköpöm, vagy nem, megyünk a kis csajhoz. Kis csaj szimplibb volt, mint a főzsaru. Capacity? Mi van? Itt vagy csaj. Na mizu? Careful with Mr. Wilson. I have a feeling he's just looking for an excuse with me. Ja. Oh, it's you. I got the data from the seismic sensors, and I És need baj help. van. Oké. Nothing that would get you in trouble this time. Promise. Most semmi komoly. Na mi kéne, ha volna? Someone to go talk to Davis Wilson. Engem? He isn't Mert ő nem speaking beszél to me. velem. None of the security folks are Oké. actually. Beszéljek a főzsaruval. Ennyi? Megítek, csaj? Thank you. It's really nice to hear that when others just don't seem to care. Remember the sensors you helped me set up around the city? Well, Ja, hogy Davis ki van Wilson is akadva. pretty angry about it. Pár I szenzortól suppose I mi baj should have lesz? expected that, but now no one involved with security is willing to talk to me at all. And I really need to coordinate with Szóval them beszélni because kell velük, the meg data I'm getting from the összehangolni a sensors is, dolgokat. well, it's off. Not Teljesen what I más az adat, expected mint at amit all. vártunk. Mi a baj az adattal? Kinda everything. Minden is. The timing of the results, the strength of the signals. I did a lot of research Időzítés. on the Ashta before I started this project, Jelerősség. and none of it lines up like it should. Nem jól működik a No, the cuccod. tech is fine. De. I never would have put it out there if I had any reservations about that. Look, I know I screwed up here. Tudom, I went elcsesztem. behind Davis's back and did what he told me not to. I don't expect him to talk to me. But this, Háta mögött I'm not csináltam. gonna lie. It looks an awful lot like someone has been purposely messing with the system. Ja, de most I úgy can't néz, just mint ha valaki stroll direkt up and accuse him baszogatná of a anything, cuccot. but maybe someone, you I'm thinking, Utána valaki, could just mondjuk ask te, around, see if something's megkérdezhetné, going hogy mi a on. pöcs van. I'd really appreciate it. Appreciate. Te vagy megy appreciate. Na jó, akkor beszélünk a főzsarúval, hogy mi a töcs van.
Ide magasan vagy, tetyája. Hát oda föl nem ugrálok most. Másfeles Gravity-nál. Na mi van, főgeci? Astály ez Akila. Tudjátok már ezeket a cicákat? Akkor fontos akkor. Egyébként menjek a picsába. Hallom, valami furcsaság van az astával. And did that perhaps come from a certain entitled so-called adventure which caused me no end of headaches? Ez csak nem egy önjelölt feltalálótól hallottam. Na, csak mondd meg, hogy baszogatod a cuccot, vagy nem. Ő hackkel. Felállítja a cuccot engedélyem nélkül, és mi baszogatjuk. Megnehezíti az életemet, de nincs rá időm, hogy ezzel szarozzak. Pontosabb dolgokon kell aludni. Astákat kell követni. Az asták, hoppá, megváltozott a viselkedésük. Talán ez megmagyarázza az adatokat. Talán. De nem érdekelnek az adatai. Mennem kell és megoldani. Persze, megyek veled astára vadászni. Nem baj, még ezt öljünk egy hárdat. Egyszer úgyis megöltek. Yeah, I've heard more than a few hunters say something similar. Ja. Minden vadász lebecsüli az astákat. Gear yourself up however you need to and meet me at the gate. We'll head Ja, jó, nem kell megcsinálni. Oké. Na. Gromek, akkor ezt megyünk astára vadászni majd. Izével beszéltünk, az megvolt. Jó. Neon. Ezt leszarjuk. Ez is neon. Ez a vas. Majd ez ide is megyünk, ezek meg az altairos dolgok. Ja. Jobb. Na, nagyon jó. Akkor... Akkor ennyit mára. Kötsz a figyelmet. Meg a szabott csírt donót. Ja, ezek nem voltak sajnos. Hát de majd legközelebb. Remélem. Na. Akkor szevasztok Béláim. Szakád.